Sok szeretettel köszöntök mindenkit, én Hak Dominik vagyok, ez pedig a harmadik űr, és a mai napon egy nagyon különleges témát hoztam nektek. Most ugyanis a kabaláról fogok beszélni. A terveim szerint miután megnéztétek ezt az előadást, képben lesztek, hogy pontosan miről is szól a kabala, és nagyon remélem, hogy kielégíthetem a kíváncsiságotokat a téma iránt. Nos, szögezzük le, hogy lesz szó bőven misztikus tudásról, lesz szó az általános értelemben vett varázslásról is, bár nem fogok ilyeneket megtanítani. Elmondom, hogy hol találhatóak meg az angyalok nevei által végezhető varázsigék, hogy hol van a titkos tudás, ami által embert lehet teremteni, de ezeket nem fogjuk végrehajtani ebben a videóban, szóval nem kell ettől megijedni. Egyszerűen beszeretném mutatni, hogy pontosan mi is ez az egész, mi is az a kabala. A kabala mindenek előtt egy misztika, leggyakrabban pedig a zsidó misztikaként említik, bár ez nem minden szempontból állja meg a helyét. Vannak ugyanis más a judaizmuson belül, vagy a judaizmushoz kötődő misztikus tanítások is. Ezek rendszereikben mást tárgyalnak, mással foglalkoznak, de mégis a kabala ezek közül a legteljesebb, leggazdagabb tartalmú, ami egyébként a mai napig is fennáll, sőt, napjainkban virágzik. Könnyen megesett, hogy láttatok már C-vel írt, vagy esetleg Q-val írt kabalát. Fontos tudni, hogy ezek nem a K-val írt eszmerendszerhez tartoznak, attól elkülönülnek. A C-vel írt a kereszténység legfőképpen a katolikus tradíció teológiájához köthető, a Q-val írt pedig a hermetikus, nyugati okkult kabala. És persze teljes joggal gondolhatjátok, hogy az említett kettő ágról is fogok talán beszélni, de ezek akkora elkülönült óriási témák, amik teljesen külön bemutatást igényelnek majd. Szóval ezek majd más videó témái lesznek. Na most, mi is az a misztika? A miszticizmus jelentése a Harvard Egyetem The Pluralism Project megfogalmazása szerint egy tapasztalati, spirituális törekvés, amely az Istenivel való találkozásra vagy az ő segítségül hívására irányul ebben a világban. A kabala szó etimológiailag, ugye, ha nézzük, 3 mással hangzóra épül fel, mint csaknem az összes sémi nyelven. Ott van a K, a B és az L. Ennek a jelentésmezeje pedig a kapás, elfogadás, befogadás egyszerűen a tradíció témájában. A zsidó vallási tradícióban a hagyományra 2 fő kifejezést használnak. Az egyik a meszoret. Az MSR átadni, továbbadni vagy hagyományozni szót jelent. Ez az eredete a magyar múszerolás szavunknak is, amikor is valakiről információt adunk át, vagy adunk tovább. Ez a héberből, a jiddisen átvándorolt a magyar nyelvbe egészen pontosan. Na most ez a meszoret, azaz a hagyomány pontosan ugyanazt jelenti, mint a latin tradíció szó. A kabala pedig a másik kifejezés, ugye említettem, hogy 2 fő kifejezést használ a zsidó vallási tradíció. Na most a kabala az, ami a tradíciót a megkapni, befogadni, tehát a kapás-befogadás szempontjából írja le. Szóval ez is a tradíció jelentésével bír, azonban ez a befogadás az egyén szemlélődő, befogadó részét írja le. A kabala a gyakorlatban magában foglalja az isteni vallási élményeket, mint például az extatikus látomásokat, rituálékat, amelyek megpróbálnak hozzáférni az isteni jelenléthez. De igazából ide sorolandó, tehát minden olyan misztikus élmény, olyan történés, ami az adott ember lelkét belsőleg átformálja, vagy bármiféle változást ér el egy adott személy életében. Leegyszerűsítve a misztika az, ami egy transzcendentális felé nyúl és tapasztal is onnan valamit. Jót vagy rosszat, az most mindegy. A transzcendencia etimológiailag a latin transcendo igéből származik. Ez egy érzéki tapasztalatokon túli dologra, entitásra utal, ami túllép vagy meghalad. A szótár jelentése nem anyagi, az érzékelhetőségen felüli, nem megfogható. Ezek szinonimái, parafrázisai egymásnak. Ezt nagyon fontos megérteni, ugyanis a teológián belül egy meglehetősen gyakori terminus. Mielőtt rátérünk a literatúrára, hitrendszerre és egyéb konkrétumokra, vajon kik lehettek az első kabalisták? Miben hihettek? Mikor éltek? Milyen kulturális közegből származhattak? Nos, gyorsan helyezzük is el időben a kabalát. A 12. századtól a mai napig virágzó vallási filozófiai eszméről beszélünk. A keletkezésének hátterét egy kicsit később majd még részletezem bővebben, de az első kabalista köröket mind egytől egyig olyan személyek alkották, akiket tipikusan a mai nyelven egyszerűen csak a tudás mestereinek neveznénk. Tehát kifejezetten tanult személyekről van szó. Tanárokról, teológusokról, és akár filozófusokról, egyszerűen megfogalmazva. Érdekes lehet, de nem tudunk női kabalistáról, csak férfiról.
Míg mondjuk a keresztény misztikában, emocionális misztikában abszolút hely van a nőknek, a kabalában egyszerűen nem látjuk őket. A kabalisták olyan jellemzően igen vallásos zsidók voltak eredetileg, akik a bizonyos transzcendentális isteni birodalmakat akarták megismerni, illetve Istennek azt az oldalát, amelyet az embereknek egyszerűen nem mutat meg. A nem megnyilvánuló, önmagában létező és a nem társas interakciók mentén megmutatkozó Isten képét szerették volna megérteni, meglátni, megtapasztalni. Ez lehet, hogy egy kicsit túl bonyolultnak hangzik egyelőre, de erről még fogok beszélni. Ezeket az embereket foglalkoztatta, hogy mi az Isten által felvázolt eszkatológia, mi a célja az embereknek, de talán az egyik leginkább égető tudásvágyuk az volt, hogy mégis hogy lettünk megalkotva kozmogóniai és antropogóniai témákat érintve, nagyon is érintve. Tehát ezek központi témái a kabalának. A kabala etimológiailag ugye befogadást jelent. Úgy is lehetne fordítani, hogy a kabala az, ami be lett fogadva. Egy elmélyült tudás, vagy egyszerűen a már tárgyalt tradíció. Dr. Joseph Dem megfogalmazása szerint a kabbala azon zsidó spiritualisták tradíciója, akik egy kifejezetten titokban tartott hagyományra hivatottak rámutatni. A titok emögött maga egy rejtett bölcsesség, amelyről úgy hitték, hogy eredetileg Mózesnek adták át a Sínai hegyen az Istennel való találkozás során. Illetve emellett még tárgyalni fogom a luriánus kabalát is, ami értelmében a tradíció magának az első embernek, Ádámnak adatott meg. A kabalisták szerint ezt a komplex tudást adták át az évszázadok, sőt évezredek során, és kapják meg, mint tradíciót a kabalisták. Ha így nézzük a kapást, befogadást, akkor ugye már is van egy értelme. Na most Ádám, Mózes és a kabbala megjelenése között nagyon-nagyon sok évszázad telt el. Viszont a 12. századtól úgy gondolják, hogy a tradíció valójában a kezdetekre mutat vissza. Az eddig elhangzottakból meg lehet, hogy arra asszociálsz, a kabbala a judaizmusnak egy ága lehet, azonban ez nem így van. Tehát nem olyan, mint az ortodox vagy a rekonstrukcionista, esetleg a konzervatív judaizmus, hanem a bizonyos ultraortodox ágon belül él, de nem feltétlen egyenlő azzal. Tehát nem cserélhető össze feltétlenül a kabbala, illetve az ultraortodox judaizmus. A probléma abban rejlik, hogy a kabalát nem lehet feltétlenül egy koherens, egységes rendszerként értelmezni, hanem inkább hagyományokként, amelyek az olvasási módra, mint értelmezésre kérdeznek rá a szent szövegek olvasása során. Beszéljünk a kabala forrásáról. Ez a Tanach, vagyis a Héber Biblia, illetve a rabbinikus iratok, azonban annak az ízét a kabalisták exegézisekbe, koncepciókba és igen bizonyos gyakorlatokba is beleültették. Ezt most egy picit átfogalmazom. Tehát valójában a kabalistáknak a literatúrikus alap ugyanaz, mint a judaizmuson belül másoknak, tehát a Tanachot, a Héber Bibliát, illetve a rabbinikus iratokat nézik, viszont ezeket magyarázzák, és ezek a kommentárok, exegézisek, amik a kabalán belül értelmezhetőek. A misztikus kontempláció, a szemlélődés maga az eszköze a kabalának tehát. Ennek van egy konkrét módja, szintekkel, amit még érinteni fogok. A kabalát megelőzi és áthatja az, ami megfigyelhető az azt megelőző misztikákban, mint amilyen a Hekhalot és a Merkava. Ezekről is fogok külön beszélni más videókban, azonban most röviden ismertetve ezek olyan Isten közvetlen környezetében történő dolgokra, tárgyakra, utazási módra, mutatnak rá és írják le ezeket, amelyek megtapasztalás által válnak valóságossá. Tehát a transzcendens megtapasztalhatóvá válik ezek által, a leírt élmények által. Beszélünk a világteremtésről, a mennyekbe vezető utazásokról, és Isten szellemi birodalmának a felépítéséről, szerkezetéről, működéséről, palotaképéről. És vannak kifejezetten mágikus szövegek is, amelyek megágyaztak a kabalának, mint amilyen a Sefer Harazim, a titkok könyve, amely többek között leírja, hogyan kell mágikus varázsigéket végezni a gyakorlatban angyalok neveivel. Ezt a könyvet legjobb tudomásom szerint az időszámításunk előtti 3.-6. évszázad környékén írhatták Babilonban vagy Palesztinában. Ez egy angyal mágia könyv, amelyet a hagyomány szerint Noé kapott meg bizonyos szellemektől, és ezután Mózes adta tovább a népnek. A Sefer Harazim a Hekhalot irodalom egyik, hanem legfontosabb alkotása. A Hekhalot héberül többes számban palotákat jelöl, egyes számban a palota az a Hekhal. Szóval ez a szöveg a 7 eget, vagy 7 palotát írja le, ahol különböző rangú angyalok laknak. Minden palotában más-más titkok, vagyis rázimok és rituálék találhatóak. A titok az a rázim.
héberül. A könyv apostrofálja a benne rejlő tudást már az elején, hogy csak is beavatottaknak adható tovább. Van ebbe egy angyallista, ami több száz angyal nevét sorolja fel, akik különféle égi palotákban szolgálnak. Ezek mellett pedig konkrét, praktikus rituálék és varázslatok szerepelnek benne. A gyógyítás, ellenség megbüntetés, jövendőlés, szerelmi varázslatok, álomkérdések, jó szerencse előidézés, és vannak benne bizonyos égi titkok, hogy hogyan lehet kapcsolatba lépni az isteni erőkkel és az angyalokkal. Biztos vagyok benne, hogy ez sokakat érdekel, szóval gondoltam, hogy idézek belőle nektek a Széfer Harazim első részéből. A 7 ég leírása szerepel ugye benne, a 3. ég írásában szerepel pedig egy érdekesség, amit kiírtam magamnak. A Széfer Harazim első részében ez áll. És ez a könyv az angyalok titkait tartalmazza, akik az ég palotáiban laknak, és akik a világ dolgait irányítják. Aki e neveket ismeri és megfelelő módon idézi őket, annak feltárulnak a bölcsesség kapui. A 3. ég részben pedig ez áll. Ha beteg fekszik előtted, írd le Rafael, Gabriel és Suriel nevét tiszta edényre. Tölts bele forrásvizet és itasd meg a beteggel, és meggyógyul. Ahogy mondtam, a Harazimban 7 ég szerepel. A 7 ég szinonimája a 7 palota, ami héberül a hechalot. Tehát innen ered az irodalomfajta, a hechalotikus irodalom. Felmerülhet a kérdés, hogy na de mi is lehet ez a 7 ég, a 7 palota, mik a jellemzőik? Ezeket röviden most bemutatnám. Az első égben olyan angyalok vannak, akik a bejárat őrei. Ők azok, akik a titkok könyvét őrzik. Az itt szereplő titkokat csak a tiszta és a felkészült embereknek adják át. Ott van a második ég. Ebben olyan angyalok szerepelnek, akik az időjárást és a csillagokat irányítják. Az itt lévő titkok között van az, hogy hogyan lehet befolyásolni az esőt, a szelet és az égi testeket. A 3. égben gyógyító angyalok vannak. Az említett idézetből itt van például Rafael és Suriel is. Az itt lévő titkok között van a gyógyítás, a betegség előzése, illetve a sebek kezelése. A 4. égben vannak a szerencsehozó angyalok. Az itt lévő titkok között van az, hogy lehet valaki sikeres az életében, hogy szerezhet jó szerencsét, vagy pedig anyagi gyarapodást. Az 5. égben olyan angyalok vannak, akik a látomásokat és az álmokat fejtik meg és értelmezik. Az itt lévő titkok között van az, hogy hogyan lehet álomban isteni üzeneteket kapni. A 6. égben vannak azok az angyalok, hatalmak, akik az emberek felett ítélkeznek. Itt olyan titkokról van szó, mint amilyen az ellenség legyőzése vagy az igazság keresése. Majd végül ott vagyunk a 7. égben. Itt vannak a legmagasabb rendű angyalok. Köztük van maga Metatron, aki Isten trónja mellett áll. Mondanom se kell, hogy Metatronról és Énokról lesz majd egy teljesen különálló videó is. Az itt szereplő titkok között van, hogy lehet a legbelső isteni titkokat feltárni. Hogy lehet megérteni a teremtést, valamint alkalmazni azt, és hogy lehet magát a világot irányítani. Itt a 7. égben lévő angyaloknak és entitásoknak csak a legtisztább emberek végezhetnek rituálékat. És azok a rituálék, amik ide a 7. égben mutatnak, vezetnek a misztikus látomásokhoz. Most beszéljünk egy picit a Széfer Jeciráról, amit a tradíció szerint Ábrahámnak tulajdonítanak, amiben le van írva, hogy miként teremtett Isten embert, valamint ennek a folyamatnak az elvégzésével mi magunk hogy teremthetünk. A Széfer Jecira a teremtés vagy alkotás könyve. Alakítás, formálás, nagyjából ezt jelenti a Jecira szó. A Biblia a teremtésre használ egy pár szót, azonban ezek környezetükben és mély jelentésükben eltérnek egymástól. Ott van a Baraige. Ez egészen pontosan például a Biblia első mondatában is szerepel, ahol Isten teremt. A héber nyelvben emberi alannyal egyszerűen nem szerepelhet. Ez egy teológiai grammatikai szabály. Csak Isten lehet a Baraige alanya. Na most ezek a szabályok a Biblia óta a mai napig érvényesek. Viszont van kivétel, amit egy talmudi példában fogunk majd megfigyelni együtt. Másik szó a Jecira, ez az alkotás vagy kreativitás, megformálás. Egészen pontosan például az agyag megformálását jelenti eredetileg. Ott van az Asa és a Kana. Ezek a csinálni, szerezni, megvalósítani jelentéssel bírnak. Ott van a Jalad, ami azt jelenti, hogy szülni vagy nemzeni. Illetve ott van a Nata, ami az ültetést jelenti. A Széfer Jecira kinyomtatva nagyjából 8-10 oldalt tesz ki. Nem egy nagy terjedelmű írás, és amennyire fontos a zsidó misztikában, annyira nem tudjuk egyszerűen, hogy ki,
mikor és hol írta. Amit viszont biztosan tudunk, hogy a 9. században már rengeteg ember ismeri. És a kommentárokból azt is tudhatjuk, hogy sok verziója lehetett. Ami igazán fontos vele kapcsolatban, hogy ez a legrégebbi olyan héber nyelvű szöveg, ami semmilyen értelemben nem bibliai. Egyszerűen héber spekulatív misztikus szövegnek van minősítve. És bármennyire is azt hihetitek, de nem kabbalista. Ez egy önálló misztikus spekulatív szöveg a világ eredetéről és a teremtés elméletéről. A kabbala legfontosabb fogalma azonban már szerepel benne. A szefirot fogalma, vagy szféra fogalma. A szefirot a többes szám, a szefira pedig az egyes száma ennek a fogalomnak. És hát bár látszólag kabbalisztikus fogalmat használ a Széfer Jecira, de nem abban a jelentésben használja, mint a kabbala a 12. századi megjelenése óta. Nyilván most jönne az, hogy elmondjam, hogy mégis hogy érti a Széfer Jecira a szefirot, szféra fogalmat, de őszintén nem tudom, és legjobb tudomásom szerint senki nem tudja biztosan. Ebbe belelátni, vagyis a Széfer Jecira szféra fogalmába belelátni a kabbalisztikus, szefirotikus fa, illetve az isteni genderduális isteni erők elméletét egyszerűen anakronisztikus ellentmondás lenne. Ez a kabbalista kép csak évszázadokkal később a Széfer Habahirban szerepel először, de ettől közelebb talán nem is kerülhetünk a megoldáshoz. A Széfer Jecira az időszámításunk szerint II.-VI. század között keletkezhetett legjobb tudomásunk szerint. Az világos, hogy spekulatív technikai érdeklődés mutatkozik benne az iránt, hogy Isten teremtett. De ugye itt a nagy kérdés az, hogy vajon hogyan? Máshogy megfogalmazva, az isteni teremtés, igen, a bara, vajon milyen az ember számára is elképzelhető cselekvést jelenthetett? Mi áll a bara mögött? A Széfer Jecirával kapcsolatban azt mondják, hogy állítólag meg lehet belőle tanulni, teremteni, és a kabbalisták utána komolyan így is fogják föl. Általában azok úgy tűnik, akik kifejezetten embert akarnak teremteni. A hagyomány értelmében a Széfer Jecira tudása magától Ábrahám ősatyától származik. És van egy érdekes rész a Bibliában, ami ezt látszik alátámasztani. Ez annál a résznél olvasható, amikor Ábrahám éppen Kánaán felé tart. Most kivonatosan és szabad fordításban idézem a héber szöveget. És útra kelt Ábrahám szolgáikkal, és velük mentek mindazon lelkek, akiket Ábrahám és Sára csinált. Persze, mivel tényleg érdekes, van egy gazdag egzegetikai irodalma ennek. Sokan úgy gondolják, hogy a hitre térítés, az igaz Istenhez való vezetés, a helyes fogalom környezete az itt szereplő teremtés igének. Vagy esetleg egy megalkotott lélek, mint egy nemzetgyermek. Bár itt még nincs gyerekük, szóval arról biztosan nem lehet szó. Azonban egy kabbalistának egyértelmű a szöveg. Úgy értelmezik, hogy igazából itt készített emberekről van szó. Egészen pontosan olyanokról, amelyeket Ábrahám teremtett az Isten által tanult, verbális, kombinatorikai úton. A kabbalista tradíció a Széfer Jecira alapján neki tulajdonítja azt a tudást, amellyel embert lehet teremteni. Nos, a Széfer Jecira végén Ábrahám felbukkan, mégpedig olyan képben, hogy Isten az ölébe vette Ábrahámot, magához ölelte és megtanította mindenre. És Ábrahám szó szerint megpróbálta. És ezután egy halomige van felsorolva, amit Ábrahám végzett el. Gondolt, átgondolt, variált, újra variált, megfontolt, stb. Majd a szöveg ezt írja. És sikerült neki. Azonban az, hogy pontosan micsoda, hát azt nem tudhatjuk. Persze nem tudjuk, hogy ezt hozzáírták-e az idők alatt. Könnyedén meg lehet forrás kritikailag, ugyanis egy zsákutca a szöveg, hogy beleírták a végén szereplő történetet. Minden esetre nagyon misztikusnak hat az, hogy Isten a mindenható teremtése tanítja Ábrahámot. Az viszonylag jól érthető, hogy Isten mégis hogyan alkotott. Egészen pontosan betűkombinációkkal alkothatta meg a világot, annak minden részletével együtt. A Széfer Jecirából megtudhatjuk, hogy Isten két alapelv segítségével alkotott. A kettő alapelvet együtt a 32 bölcsesség ösvénynek, a Netibot Hokmának nevezzük, ami két részből áll. Ott van a 10 szfíra. Ezek nem teljesen egyértelműek, hogy számok vagy a szefirotikus isteni emanációk lehetnek. Illetve emellett ott van a 22 héber betű. Összesen tehát a 10 szfíra és a 22 héber betű együtt alkotja 32 kozmikus alapelvet, ami létrehozza a valóságot a szöveg szerint. A 10 szfíra belimá azt jelenti, hogy a 10 szám vagy erő a semmiből. Ezek alkotják a lét alapstruktúráját, például a téridő dimenziót, az életet, a halált, a kezdetet és a véget. Ezekről azt kell tudni, hogy Isten metszésekkel, mértékkel és súlyjal rendezte el őket. Bemiszpárral,
Bemiddállal és Bemiszkállal, vagyis a szám, a mérték és a súly arányaival. Illetve a másik alapelvcsoport a Héber ABC 22 betűje, amik a teremtés építőkövei. Ezeket egészen pontosan 3 kategóriába osztja a szöveg. Ott van a 3 ősbetű, az alef, a mem és a sin. Ezek a levegő, a víz és a tűz elemeit testesítik meg. A 3 ősbetű a 3 őselem megfelelője. Van 7 kettős betű, ezek a bolygók és a napokat jelentik, illetve ott van a 12 egyszerű betű, a zodiákus jelei és a hónapokat jelentik. Ennek a 22 betűnek a kombinációja, permutációja által áll elő a világ sokfélesége a szöveg szerint. A folyamat pedig az, hogy Isten a szfirákon keresztül kijelölte a világ struktúráját. Majd a betű kombinációival létrehozta a konkrét dolgokat. Például az alefből a levegőt, a memből a vizet, a sinből a tüzet. Ezek pedig ősbetűk révén principiumokat jelentenek. Ezekből az ős elemekből, valamint a bolygók és az állatövi jegyek rendjéből áll össze a világ. A Széfer Jecir elején az 1.1.2-ben ez olvasható. 32 bölcsesség ösvény által teremtette a világot. A bölcs, a magasztos, az Úr, a seregek istene, Izrael istene, az élő Isten. 10 szfíra semmiből és 22 betű, alapja minden dolognak. A 10 szfíra, ami itt a teremtés eszközei, bizonyos keretei a létezésnek. A héber hangzó betűk pedig a konkrét dolgokért és őselemekért felelnek. A Széfer Jecirában van egy rész, amely azt mondja, hogy Isten a betűket kombinálta és forgatta. Caraf, Hafak és Galgal. A szövegből az derül ki, hogy mintha 2 óriási korong lenne egymás mellett. Mindkettőre felírva a Héber ABC 22 mással hangzója. A Galgal szó kereket, forgó korongot jelent. A kommentárok szerint ezt úgy lehet elképzelni, hogy a 22 héber betűt 2 koncentrikus korongra írják fel. Ha a 2 korongot egymás ellenében forgatja valaki, végtelen betűpárok és kombinációk jönnek létre. És maga a teremtésnek ez volt az eszköze, ezeknek a korongoknak köszönhető minden dolog a Széfer Jecira értelmében. Tovább haladva a Széfer Jecira 2.2-ben ez áll. Kombinálta a betűket, formálta, súlyozta, cserélte, és általuk alkotott meg minden teremtményt és minden szót. A középkori kommentárok, mint például a Saadia Gaon, a Dunás ben Tamim, vagy maga a francia kabalista Abraham Abulafia, akiről még fogok beszélni, magyarázza és ábrázolja ezt a forgó tárcsákkal vagy korongokkal. Ezt az elképzelést alapul véve Abraham Abulafia egyébként kifejezetten meditációs technikákat dolgozott ki. A betűk folyamatos permutációját vizualizálni kell szerinte, mintha tárcsák forognának. Ez a 2 korong elképzelés tehát nem konkrétan a Széfer Jecira szövegeiben olvasható, hanem a kommentárok és a misztikus gyakorlat egyfajta vizualizációja. Az alapja az, hogy a héber betűk permutációi egy nagyon-nagyon-nagyon magas számú kombinációt adnak. Ez felel meg annak, hogy Isten a nyelven és a számokon keresztül teremt. Ez nagyon hasonlít ahhoz, ahogy a modern kód vagy DNS működik. Betűk, jelelemek kombinációiból jön létre minden. És ha belegondolunk, hogy hány fajta élőlény van, milyen sokszínű az élővilág, elképesztő. De ebbe most nem szeretnék mélyebben belemenni, mert nem vagyok biológus. Ehhez nem értek. Na de akkor egy kicsit időzzünk el ezen. Képzeljük el, hogy van 2 korongunk. Mindkettő korongon szerepel ugyanaz a 22 héber betű. Ha forgatjuk őket, akkor kapunk párokat. Ez a 22x22-es kombináció eredményez 484 párt, amelyekből tovább lehet építeni 3 vagy 4 szótagú struktúrákat, hogyha a sémi nyelvekre jellemző szóalkotási grammatikai szabályt vesszük figyelembe. És ennek az elképesztő számú lehetőségnek köszönhető a világ sokfélesége. Na most ezt a kombinációt alkalmazta elméletileg maga Ábrahám is, akit Isten megtanított a teremtésre a kombinálás, recitálás, átgondolás és variálás által, illetve elméletileg végül sikerült neki. Az, hogy mi nem tudjuk pontosan, de a kontextusból adódóan a teremtésre gondolhatunk teljes joggal. A nyelv ugye egyértelműen azonosítva van a tradícióban a teremtés eszközeként. Ez a legrégebbi szöveg, amiben felbukkan az a gondolat, hogy a világ nyelvi természetű.
és azáltal lett megalkotva az ige által. A varázs ige elképzelését is erre a gondolatra lehet visszavezetni. Nos, Gershon Sólem, a kabalizmus legnagyobb tudósa és tanítványa Móse Idel nem értettek feltétlenül egyet az ember által történő teremtéssel kapcsolatban, amivel ugye a Széfer Jecira foglalkozik. Van egy talmudi hely, egy második-harmadik századi szituációval kapcsolatban. Ez most nagyon fontos lesz számunkra. Ekkor ugyanis egy ismert talmudi férfi, akit Rábának hívnak, egy embert alkotott. Ezt a megalkotott, mesterséges embert, zárójelben említem meg, hogy itt nincs leírva Gólem név, nos, ezt a mesterséges embert Rábá egyszer csak elküldte a szomszédos házba. Majd amikor a szomszéd rabbival szóba kellett volna elegyednie, ez a mesterséges ember nem tudott beszélni. És ebből jött rá a rabbi, hogy ember által alkotott lényről lehet szó. A Talmudban, az arámi szövegben az alkotás folyamata egészen pontosan így hangzik. Rábá, ami arámiul rabbi, de ez a rábá a rabbin túl egy nevet is jelent. Utána van a bará, azaz teremtett, ugye erről beszéltünk a teológiai, grammatikai szabályokon belül, hogy ezt csak Istennel kapcsolatban lehet leírni, valamint gavra, vagyis egy férfit. Rábá, bara gavra. Idelt nagyon érdekelte ez a talmudi rész, foglalkoztatta, hogy egyáltalán miért van ez leírva. Majd arra jutott, hogy a teremtés minden bizonnyal betű kombinációk által jöhetett létre. A mondat ugyanis pár betű variálásával jött létre. Nos, Idel ezzel kapcsolatban a Széfer Jecirára utalt. Arra hivatkozott, hogy Isten valóban betű kombinációk által hozhatha létre a világot, aminek ez a talmudi rész lehet a bizonyítéka. Na most ez a könyv, vagyis a Széfer Jecira állítólag elérhető magyarul is. A fordító pedig egy Tennen Béla nevű férfi volt, aki először 1931-ben készítette el az állítólag szakmailag pocsék fordítást. Állítólag könyvtárakban felelhető, bár én személy szerint nem találtam meg. Mindazonáltal ezek a zsidó szövegek hiába misztikus tudást rejtenek, de ennek ellenére szigorú értelemben nem kabbalista írásokról beszélünk. Bár jól lehet, maguk a kabbalisták ismerik ezeket, esetleg használják őket, mégsem tekinthetők kabbalisztikus szövegeknek. Gershon Sólem, a modern kor legnagyobb kabbala tudósa szerint a kabbala első igazi műve a Széfer Hábahír volt, aminek megírása, elterjedése a 12. század végére datálható. Egyetértést van azt illetően, hogy a Széfer Hábahír a legkorábbi kabbalisztikus szöveg, mivel 3 fő új gondolatot vezet be a zsidó miszticizmusba, amelyeket később szinte minden későbbi kabbalista átvett. A Hábahírban van összefoglalva a kabbala 10 szefirája, amely ekkorra már más szerepet tölt be, mint a korábbi Széfer Jecirában szereplő szfírák elképzelése. Ezek a Hábahírban isteni erők. A szefirákkal kapcsolatban tárgyalja az isteni erő feminin oldalát, ezzel bevezetve a kabbalista gender dualizmust. A harmadik pedig a már említett szefirák egyetlen összefüggő rendszerbe foglalása a szefirotikus faképében. Minden bizonnyal már te is láthattál ilyen vizuális megjelenítést, ami a 10 szefirát ábrázolja egy fa formájában, vagy akár egy emberi testben. Azonban tudni kell, hogy a Széfer Hábahírnak több mint valószínű, hogy a Széfer Jecira jelenthette a szellemi táptalajt. Azt viszont teljesen egyedi módon interpretálva új fogalmakként. A keletkezésével kapcsolatban tudhatjuk, hogy a 12. század második felében írhatták a Hábahírt. Itt egy pseudoepigráfról lehet beszélni, akár csak a Zohár esetében, ami annyit jelent, hogy a könyv megjelöli a szerzőjét, azonban minden jel arra mutat, hogy az állítólagos első századi író, Nehúnia ben Hakana egyszerűen nem írhatta azt, bár a tradíció így tartja. Nos, Délnyugat-Európában a 12. századra a Hábahír megjelenése után több misztikus kör is kialakult az ottani zsidóságon belül. Ezek között a személyek között volt többek között Vak Izsák Nachmanides és Abraham Abulafia is. Az utóbbi Abulafia, ugye már említettem, hogy ő az, aki a tapasztalati extatikus kabbaláról volt leginkább ismert, aki kidolgozott bizonyos rituálékat, amik alapján közelebb lehet kerülni a teremtés megértéséhez. Ők mind részt vettek egy kör kiépítésében, leginkább a mély kontemplatív eszközök használatával és a kommentárok írásával a Tórához. Ők esszéket írtak a rabbinikus törvényekről, imatechnikákat és prédikációkat osztottak meg másokkal. Más szóval ugyanolyan műfajokban írtak, mint amilyen műfajt az előtt is használtak a rabbik. Nem szent szövegekről van szó. Ezek a személyek nem kaptak semmiféle kinyilatkoztatást, nem kaptak új információkat gyakorlatilag, egyszerűen csak a meglévő szövegeket értelmezésükben fordították át.
A már említett dr. Joseph Dam megfogalmazása szerint a Sefer Habahirban szereplő 3 legfontosabb doktrina jelenléte mutat rá legjobban arra, hogyha olvasunk egy szöveget, az valójában kabalista vagy nem kabalista. A 10 szefira tárgyalása, az isteni erő gender dualitása és magának a szefirotikus fának az allegóriája alkotja a kabalát alapjaiban. Na most annyira erős szövegnek minősül a Sefer Habahir, hogy ennek a megjelenésétől számítjuk magát a kabalizmust. A Sefer Habahirral született meg a kabala. És bár gondolhatnánk, hogy oké, akkor ez a 3 attribútum egy olyan kabalista checklist lehet, de ez még nem fedi le teljesen a valóságot. A kabala itt le kell szögeznem, hogy egy nagyon sokrétű, és a gyakorlatban nem ilyen egyszerű meghatározni, hogy pontosan mi kabalisztikus és mi nem kabalisztikus szöveg. A Habahir vonatkozásában ez a 3 dolog egy jó ökölszabály, de nem ilyen egyszerű. Most pedig ezzel bővítsük ki a kabalisztikus elgondolásainkat. Ugye beszéltem a Habahir által tárgyalt 3 új kabalisztikus képpel, de ott van az egyik ezen túlmenő téma, az Ein Sof. Erről már beszéltem a judaizmus bemutató anyagban, amit ajánlok a megtekintésetekre. Az Ein Sof magyarul a bizonyos végnélküliséget, vagy a végtelent magát jelöli. Illetve ez egy pontosan megjelölt gondolat, határozott névelővel. Leggyakrabban magára mindenható és örökkön élő Istenre használják ezt a kifejezést, a legfelsőbb entitásra, akit bár ezzel a kifejezéssel jelölünk, mégis képtelenek vagyunk leírni, hogy pontosan ki is lehet ő. A már említett vakizsák, vagyis eredeti nevén Rabbi Yitzhak Sagi Nahor, középkori francia rabbi szavaival élve, az Ein Sof az, ami gondolkodással nem elképzelhető. És egy picit tovább gondoljuk ezt, akkor szavakkal nem elmondható, betűvel nem leírható, és még sorolhatnánk azokat az oximoronokat, amik mind azt támasztják alá, hogy az Ein Sof maga az ember számára megérthetetlen, tökéletes, elkülönült transzcendencia. Az Ein Sofra találtam még egyéb példát a kutatásaim alkalmával. Asztrofizikusok például úgy írják le a saját nyelvükön és kutatási területükön az Ein Sofot, mint amilyen az univerzumot átölelő sötét anyag. Amit bár nem tudunk a saját érzékszerveinkkel közvetlenül érzékelni, mégis ott van mindenhol. Nem tudjuk kimutatni a létét, azonban semmi sem működne rendszerben nélküle. Az Ein Sof képe nem csak azért fontos, hogy megértsük, hogy tekintenek a kabbalisták Istenre magára, hanem hogy hogyan tekintenek a kozmoszra, a világegyetemre, és minden létezőre ebben az egész rendszerben. A 16. században élt talán az egyik legfontosabb kabbalista, Lúria. Eredeti nevén Yitzhak ben Shlomo Lúria Askenázi. Vagy úgy is nevezik őt, hogy Ari, aki kidolgozta a kabbalista kozmogónia elméletét. Ő volt az első, aki egy egész komplex leírást adott a világegyetem kezdetének leírására, a kozmogóniára, a kabbalista szempontok mentén. Az ő elképzelését az Ein Sof attribútumaira alapozta és Cimcumnak nevezte el. Na most Lúriáról és az ő nevéhez kötött lúriánus kabaláról még fogok külön beszélni. Nagyon sarkalatos pont a kabalizmuson belül. Na de visszatérve, a kozmogóniai elmélete, a Cimcum nagyjából így néz ki. Először kezdetekben csak az Ein Sof volt. Majd összehúzódott saját magában, és így teret engedett magában, amelyben megszületett a világunk. Ez azt jelenti, hogy a kozmosz, a megtapasztalható világunk, a teljes létező, az Ein Sof egy részét fedi le csupán. A Cimcum teremtés alkalmával az Ein Sof összehúzódott, a szefirek pedig térben itt maradtak, úgymond, azok nem húzódtak össze Istennel együtt. Ez a válasz arra, hogy ezek jelen vannak a mi közvetlen, immanens létezésünkben is. Nos, itt jön a kozmogóniai leírás mellé a leggyakoribb szefira ábrázolás. Ugyanis a kabbalisták meglehetősen sok elképzeléssel álltak elő ezt illetően, de a szefirek legfőképpen a létezés rétegei, kozmológiai értelemben. Tehát ezek nem csak isteni erők vagy megnyilvánulások, hanem úgy is lehet érteni őket, hogy ezek valójában a világunk rétegei. Nem fent és lent vannak, hanem bent és kint helyezkednek el. Na most ezt meglehetősen nehéz elképzelni, de ennek fényében a valóságunk olyan, mint egy több rétegű, mondjuk zöldség. Vannak levelei, és minél beljebb haladunk, annál közelebb kerülünk a maghoz, a zöldség belsejéhez, ahol hát gyakorlatilag Isten teljes létében terül el. Azonban ez persze nem lehet egy tökéletes példa, ezt ne jegyezzétek meg feltétlenül. De mi is az a 10 szefira? Az nagyon jó, ha először a szefirotikus fa képe jut az eszünkbe, de most nézzük át, hogy mi is van rajta. Nos, a fa így helyezkedik el, és fentről lefelé haladunk. A szefirák 3 csoportba sorolandóak. A tudat feletti, a tudatos értelmi és a tudatos érzelmi szefirákról beszélhetünk. Ott van legfelül a keter, a korona.
Ez az egyetlen tudatfeletti szefira. Ott van a Hokmá, a bölcsesség, a Biná, a megértés. Ez a kettő, vagyis a bölcsesség és a megértés a tudatos értelmi szefirák. A negyedik a Heszed, vagyis a könyörület. Az ötödik a Gevorá, a figyelem. A hatodik a Tiferet, a szépség. Ami 3 az elsődleges érzelmi szefira. A 7. a Nécáh, a győzelem. A 8. a Hód, a dicsőség. A 9. pedig a Jeszód, az alap. Ez a 3 pedig a másodlagos érzelmi szefirák. Valamint ott van az utolsó, a 10. a tudatos érzelmek közül a Malchut, a királyság. Ezt az utolsót tartják a kabalisták az úgynevezett eszköznek a cselekvéshez. Ezek a kisugárzások minden esetben egy hierarchiában állnak össze, és rendeződnek. Együttesen képviselik az istenség, az Ein Sof erejét. És bár faként van leggyakrabban ábrázolva, említettem is, hogy látható egy emberi test formájában is. Ez annak köszönhető, ugyanis a kabalisták szerint Isten a maga képmására teremtett minket. Ha Isten az Ein Sof, maga a kozmosz, akkor valójában mindez megfigyelhető bennünk is. Ez érthető aképpen is, hogy maga a testi megjelenésünk is megfeleltethető térképe maga a szefirák ábrázolásának. A szefirotikus faképe a kabbalisztikus világnézet legtisztább alakzata. Talán ez az egyetlen olyan forma, amit ha az ember meglát, azonnal a kabbalára gondol. A szefirákra gondolhatunk úgy, mint egyfajta közvetítőkre köztünk, az emberiség és a megismerhetetlen, a végtelen és időtlen legfelsőbb között. Ebből adódik, hogy az elképzelés szerint a legfelsőbb szefira, a fán, a keter. Ez van legközelebb az Ein Sofhoz, míg a legalsó, a Sekinah vagy Malkut az, amivel mi az emberek a legbensőségesebb kapcsolatban vagyunk. Ez az az isteni erő, amely a fizikai, anyagi világhoz a legközelebb áll. Érdekesség, hogy a szefiráknak van neme. Említettem a gender dualitás elképzelését, ami a Széfer Habahirból származik. A kabalisták a Sekinának általában női szerepet tulajdonítanak, és úgy gondolnak rá, mint a legfelsőbb mennyasszonyára. Nos, ehhez hasonlóan minden szefirának van női vagy férfi szerepe, jellege. Mindegyiknek van női és vagy férfi része, és mindegyik lehet férfi az egyikhez, vagy nő a másikhoz. Most pedig elértünk a kabbala legfontosabb könyvéhez, a Zohárhoz, vagy más szóval a ragyogás könyvéhez. Ez konszenzuálisan a legfontosabb irodalma a kabbalának. Bár általában könyvként említjük, a Zohárt leginkább egy könyvgyűjteményként lehetne leírni. A Stanford Egyetem kiadása a Zohár fordítását és kommentárját tartalmazva 12 kötetet tesz ki. Na most ez a legismertebb kabbalista szövegkorpusz, amelyről elég biztosan tudhatjuk, hogy 13. századi. Ez lett a legfontosabb írása. Teljesen autoriter szövegként működik, mint kvázi kinyilatkoztatás a kabbalizmuson belül. A Zohár kifejezetten bonyolult. Egy bibliai szöveg értelmezésre épült, spekuláns írás a világ rejtélyeiről. A Zohár értelmében a jelentések mögött mindig a transzcendens van. A Zohár szerint a létezők megkérdőjelezésével és azok ontológiai leírásával, a létezők lényegének a megértése által jutunk el a felső, vagy más megfogalmazás szerint a legfelsőbb égig. És ekkor tudunk meg mindent. Azaz az egész mindenségről fogjuk tudni, hogy mi micsoda. Gyakorlatilag ez a fő filozófiája. Ha megtudjuk, hogy mi micsoda, akkor meg fogjuk látni, hogy ki is az, aki megteremtette mindezt. Tehát a minden megismerése fog rávezetni arra, hogy ki is az, aki megalkotta az immanens világunkat. A Zohár szerint ennek a folyamatnak a vége az is, hogy megismerjük saját magunkat is. Ekképpen a transzcendens elérése pont annyira bonyolult, mint a saját magunk megismerése. Ott van Platón ideatana. A Platón ideatan szerint ebben a világban az ideák lenyomataival találkozhatunk. Van egy döntő pont egy platóni dialógusban, ami azt fejtegeti, hogy vajon mindennek van-e időtlen ideája. És igen, mindennek van a filozófia szerint. Az ideák azok az időtlen létezők a transzcendensben a platóni ideatan szerint, amelyek leképződnek a mi közvetlen valóságunkba. A megismerés ezáltal idea alapú. Itt kötődik össze leginkább a Zohár értelmében a transzcendens és az immanens, Isten és mi magunknak a megértése. Ekképpen a legfelsőbb idea megismerése mutat arra rá, hogy mi milyenek vagyunk, és a környezetünk milyen vonatkozásaiban. A Zohár a 13. századi Kasztíliából származik, legalábbis itt bukkant fel legelőször. A kabbala tudósok többsége egyetért abban, hogy egy Moshe de Leon nevű férfi írhatta, azonban a tradíció egy Simon bar Yochai nevű rabbinak tulajdonítja a könyvet. A könyv szerzője minden esetre egy jellegzetes arámi dialektusban írta azt, és a szöveget úgy fogalmazta meg, mint azok, akik a 2. században írtak Tóra kommentárt.
A főszereplő Simon Bar Yochai rabbi. Ő egy valós történelmi bölcs egyébként, aki a II. Században élt. Jelenleg a haszid zsidók ahhoz tartják magukat, hogy igenis maga Simon rabbi írta a könyvet, ahogy a tradíció is mondja. Na most ugye arról beszéltem, hogy a Zohár a Tóra egy kommentárja, azonban leginkább egy misztikus regényre hasonlít, hogyha a műfajt nézzük. Simon rabbi és tanítványai Galileában utaznak, miközben különféle szereplőkkel találkoznak és misztikus tanításokat tanulnak és osztanak meg másokkal. Emellett a Zohár több kabalista elképzelést is kibont, mint amilyen a szefirek nemi szerepei és a végső misztikus küldetés. Na most, mivel a 12. század előtt legjobb tudomásom szerint nincs olyan egzegézis, kommentár, egyéb irodalom, amiben szerepelnének ezek a Széfer Hábahír előtt, ezért én személyesen is arra gondolok, hogy a Hábahír megírása után írhatták a Zohárt, és minden bizonnyal Móse Deláon lehetett a szerző. Persze érdekes lehet ez a nemi szerepes felosztás, illetve a gender dualitás, de ennek a szemüvegen keresztül a Tórát magát is nőként mutatja be a Zohár. Egészen pontosan a Zohár második kötetében szereplő 99-es fólió első, az A oldalán ez olvasható. A Tóra tehát feltárul és elrejtőzik, és szeretettel fordul a szeretőjéhez, hogy szerelmet ébresszen benne. Ez a rész egyértelműen egy metafora és egy analógia a Tóra feltárulkozásával, elrejtőzésével és a szeretetével, illetve szerintem igazán jól be tudja mutatni, hogy mégis hogy tekintenek a kabalisták a Tórán való elmélkedésre és a kabalisztikus gyakorlatokra. A kabala rétegről rétegre lehántja a megértést, amíg a Szentírás legrejtettebb és legszentebb tudása fel nem tárul a kabalisták szerint. A Tóra ezen rétegzett megközelítésére egyébként van egy külön kifejezés is a kabalistáknak, ami egy betűszó, és amit úgy írunk le, hogy párdes. A videó elején említettem ezt a többszintű szövegértelmezést, ennek a neve ez. A párdes egyébként kertet vagy paradicsomot jelent. A kabalisztikus és a rabbinikus hagyományban a Tóra tanulmányozásának 4 szintjét jelenti. Ez egy mozaik szó, ahol minden betű egy tanulási szint kezdőbetűje. Ott van a P, az R, a D és az S. A P az a psát. Ennek a jelentése egyszerű, vagy szó szerinti értelmezést jelent. Ez a szöveg felszíni, nyelvi és történeti értelmét foglalja magában. Például ott van, hogy Ábrahám elment Egyiptomba. Ez annyit jelent, hogy Ábrahám helyet változtatott és elment Egyiptomba. A psát értelmezés szerint. A második a remez. A remez értelmezés a szöveg mögött rejlő utalásokat hivatott kibontani, és a szimbolikus jelentéseket keresi. Ennek értelmében keresnek egy betűt, egy számértéket, gemátriát, vagy egy adott formát, ami jelez valami mélyebbet. A harmadik a derás. Ennek a jelentése kutatás vagy magyarázat. Ez a homiletikai midrási értelmezés, mint amikor egy rabbinikus magyarázat több szöveget is összekapcsol, és így bont ki etikai vagy vallási tanítást. A derás szövegértelmezés történeti tanulságokat és erkölcsi üzeneteket keres. Valamint ott van a negyedik szint, a legmélyebb értelmezés, a szod. A szod titkot vagy misztériumot jelent. A kabalisztikus értelmezés szerint a szöveg isteni szféráknak a jelenlétére vagy pedig attribútumaira utal, a lélek is a kozmikus rend titkait hivatott feltárni. Ez az a legmélyebb szint, amit csak beavatottak érthetnek a misztérium jelentésének révén. Nos, a szód szó szerint titkot jelent. A végső ezoterikus tudásra utal, amit minden egyes kabalista keres. És itt most használtam egy szót, amit meg is kell magyaráznom, úgy érzem. Szóval mi is az az ezotéria? A szó a görög ezoterikos, vagyis belső szóból ered. Olyan tanításokat, tudást jelöl, amely nem a nagy közönségnek szól, hanem a beavatottaknak, akik a belső körhöz tartoznak. Jellemző rá az ezotériára, hogy titkos, rejtett vagy szimbolikus módon beszél a valóságról. Kifejezetten misztikus és spirituális dimenziókat tárva fel. Az ezotéria ellentéte az exotéria. Ez pedig a nyílt, mindenki számára hozzáférhető vallási tanításokat jelenti, mint például a Tórának nyilvános olvasását, vagy pedig a 613 micvának a betartását a zsidók számára. Nos, a kabala azért ezoterikus, mert nem mindenki számára hozzáférhető. Ennek van egy történelmi és egy szimplán epistemológiai, vagyis ismeretelméleti alapú megközelítése is. A rabbik hagyományosan csak 40 év feletti, az amúgy már a Tórában és a Talmudban jártas férfiaknak tanították. Ennek az volt az egyértelmű oka, mert a kabbalisztikus tanításoknak nem csak egy mélysége volt, hanem ezzel együtt járt egy veszély is. Mert ha valaki félreértelmezi a szöveget, és rosszul értelmezi a szöveg mögött álló vélt szodot, akkor a személy könnyen tévútra juthat.
ennek pedig komoly következményei lehetnek. Most pedig hozzunk fel egy példát. Ott van az 1 Mózes, a Genezis 1.1. Itt ezzel, hogy kezdetben teremtette Isten az eget és a földet. Na most az exoterikus, nyílt, psát értelmezés szerint Isten a világ teremtője. Ennek a szövegnek ennyi a mondani valója. Ha picit tovább haladunk, és megnézzük az ezoterikus, kabbalisztikus tanítást ugyanerről, akkor ott van a kezdetben szó, ami héberül bereszit. A kabbalisták szerint nem csak időbeli kezdetet jelent ez a szó, hanem a bölcsesség szférájának, a hochmának a kezdetét is a 10 szefira közül. Ott van az Isten szó ebben a mondatban, ami az Elohim. A kabbalisták szerint ez nem csupán Isten neve, hanem a teremtéshez kapcsolódó isteni erők megnyilvánulásának jele. Ott van az ég és a föld, ami nem csupán a fizikai világra, hanem a felsőbb és alsóbb szintek, a spiritualitás és az anyagi valóságnak a létrejöttére utal. Na most mindebből teljesen jól látszik, hogy az, ami exoterikusan egyszerű mondat, az ezoterikusan a teremtés misztikus folyamatairól szól, ami szavanként is egy univerzum. A kabbalisták pont ilyen írott szövegeken keresztül próbálják elérni a szodot. Szó szerint a 22 héber betű, a Tanach, a Talmud, a teljes rabbinikus irodalom, a Hechalot Merkaba misztikus szövegek és Isten héber nevei mind lényegesek és szerepet töltenek be a kabbalában. A kabbalisták szerint a héber az isteni nyelv, tehát a héber maga Isten nyelve, a Tóra pedig egy igazi, élő isteni kinyilatkoztatás. A már többször említett Abraham Abulafia kabbalista iskolája úgy vélte, hogy minden egyes héber betűnek misztikus jelentése is van. A betűk meghatározott módon történő írása és bizonyos kiejtési módja kelti életre az isteni kapcsolódást magát. Ennek értelmében nem csak a teremtés, de maga az Isten-ember kapcsolódása is a nyelven keresztül történik. Abulafia 1240-ben született és a 13. században élt. Ő egy spanyol zsidó kabbalista volt, utazó és misztikus. Tőle származik az úgynevezett profétikus vagy extatikus kabbala, a Kabbala Nebuit. Abulafia több könyvet is írt, főleg meditatív gyakorlatokról, amelyek központjában az Isten nevei, például maga a tetragrammaton a Jöd-Hé-Vav-Hé, a JHVH és a héber betűk álltak. Az egyik legismertebb műve a Chai Haolam Haba, vagyis a magyarul a jövendő világ élete, amit már élete vége felé írt. Ebben részletesen írt arról, hogy hogyan kell meditálni Isten nevein és a héber betűkön. Úgy, hogy az ember eljusson egy extatikus állapotba, amelyben profétai élményt tapasztalhat meg. Tehát a lényeg, hogy Isten nevein és a héber betűkön meditálva, hogy szerezhetünk misztikus élményt. De emellett vannak más könyve is, amik ezzel foglalkoznak. Az Imrei Séfer, a szépség szavai, az Otsár Éden Ganuz, a rejtett Éden kincstára, a Széfer Hahasek, a vágy könyve, amik mind-mind misztikus kabbalista könyvek. Ha valakit pedig érdekel a kabbala ilyesfajta extatikus formája, akkor ajánlom ezeket olvasásra. Ha Abulafia betűkombinációiról beszélünk, gyakran arról van szó, hogy a héber betűket átrendezzük és új sorrendet hozunk létre. A héber betűk ilyen jellegű permutációja gyakorlatilag mágikus teremtőerővel bír a Széfer Jecira és Abulafia szerint. Az isteni név recitálása, kiejtése és az azon való elmélkedés Abulafia szerint különleges módon kell, hogy megtörténjen, megfelelő légzéshez és hangképzéshez kötve. Fontos figyelni arra, hogy egy adott módon kell a betűket be- és kilélegezni. Az ember a fejével is kell, hogy rajzoljon a levegőben. Meg kell tanulni a fejmozgással ugyanis betűket formálni. És persze mindennek a lényege, hogy egy kaput nyisson meg a kabbalista, hogy az Ein Sof közelségét élje át közben. Most pedig mindjárt felolvasok egy idézetet magyarul. Mégpedig a Meditáció az Isteni néven című Abulafia könyvben a következő olvasható. Amikor elkezded recitálni az alef betűt, mivel az alef rámutat az egység titkára, ne rövidítsd meg a recitálásodat. Csak még egy levegővételt teszel. És ejtsd ki az alefet és minden betűt, amit recitálsz, félelemmel, rettegéssel és ijedelemmel párosulva. A lélek örömével a megértésben, ami nagyszerű. Nos, ebből láthatjuk, hogy a betűk meditációja milyen tapasztalati jellegű, misztikus az extatikus kabbalában. Ez bizonyos légzést, fejmozgást igényel, és nem csak a betűk jelentésén, hanem a betűk hangján is meditálhatunk. Abraham Abulafia szerint a titkos tudás megszerzésének útja ez. Azonban a kabbalisták szerint még évekig tartó gyakorlással sem lehet feltétlenül elérni a titkos tudást. Picit korábban a Hechalot irodalommal kapcsolatban megemlítettem a Merkaba misztikát is. És hogy pontosan mi is ez a Merkaba misztika, nagyon jó kérdés, elmagyarázom röviden. A Másiach Merkabá a legkorábbi zsidó misztikus irányzat. Sok szempontból a kabbala elődje.
maradjunk ennyiben. A név Ezékiel próféta könyvének Babilonban szerzett látomására vezethető vissza, egészen pontosan, ahogy mondtam, az első fejezetben van maga a látomás. Itt Ezékiel egész egyszerűen látja az égi szekeret, magát a Merkabát, amelyet kerubok, kerekek és fényes isteni megjelenések vesznek körül. A látomás szerint pedig a szekér tetején egy ember fiához hasonló lény van. Ennek a misztikának a célja az volt, hogy bemutassa és rámutasson pontosan, hogy is néz ki az a jármű, amellyel az égi szférákon át lehet utazni. Maga ez a szekér, a Merkaba kell ahhoz, hogy az isteni trónt láthassa valaki a palotákon, az egeken keresztül, eljutva 7. égig. Az, hogy mikor a tehető a Merkaba misztika létrejötte, az kérdéses, de konszenzuálisan az időszámításunk szerinti 1. és 6. század közöttről beszélhetünk a rabbinikus kor idejéről. Ezékiel könyvének 1. és 10. fejezete mellett ott van Ézsaiás könyvének 6. fejezete is, amiben Isten trónja és a szeráfok maguk vannak. Ezen túl pedig a rabbinikus irodalom egyértelműen tárgyalja, hogy a Merkaba nem tanítható nyilvánosan. Csak az egyedülálló, megfelelően felkészült tanítványok érthetik meg azt. Na és van egy másik kifejezés, amit már említettem, ez a hechalot. Ennek a szónak a jelentése paloták, tehát többes számban van, egyes számban pedig úgy hangzik, hogy hechal. Aki már hallott erről, lehet, hogy össze is zavarodhat, ugyanis a hechalot egyszerre jelöl egy misztikus hagyományt, irodalmat és konkrét könyveket is. A lényege ezeknek a mennyei palotáknak az, hogy ezeken a helyeken a misztikusoknak át kell haladniuk, amíg eljutnak Isten trónjáig. Szóval a hechalot misztika gyakorlatilag ezeknek a palotáknak, az egeknek az átjárásával, kinézetével foglalkozik, illetve az ott lévő angyalokkal. A maga a hechalot, a Merkaba misztika egy ága, és az időszámításunk szerint 3.-7. század között születhetett legjobb tudomásom szerint. A fő élmény itt gyakorlatilag a spirituális felemelkedés az egek, a paloták rétegein át. Amíg a hechaloton keresztül megy a misztikus, látja az angyalokat, azoknak sergeit, isteni neveket recitál közben, és egészen addig halad a személy, amíg el nem éri a trónus látomást, mint amilyen János, Ézsaiás vagy Ezékiel látomása. A hechalot viszont, ahogy mondtam, egy szöveggyűjtemény is egyben. Olyan szövegekről beszélünk, amik leírják ezeknek a misztikus utaknak az élményeit. Ez nem egyetlen könyv, hanem sok kéziratokban és másolatokban fennmaradt szövegcsoport. Van egy pár fontos ezekből, ezeket érdemes megjegyezni, vagy legalábbis most csak elmondom őket. Ezek között van a Hechalot Rabbati, a nagy paloták könyve. Ebben részletes leírás van az égi palotákról, és leírás van a misztikusok útjával kapcsolatban az isteni trónusig. Ott van a Hechalot Cutárti, a kis paloták könyve. Ez egy rövidebb változat, ebben sok angyali név szerepel. Ott van a Sefer Hechalot, ami más néven Énok 3. könyve. Ebben Énok prófétáról olvashatunk, aki felemelkedik, és éppen Metatronná válik. Ő ugyanis a Hechalot misztika szerint a legfőbb angyal. Ott van a Másé Merkaba, ez magyar nyelven a szekér titkai. Ebben imák vannak, himnuszok, amelyek a misztikusokat segítik a felemelkedésben. Illetve ott van a Merkaba Rabba, ezek többnyire töredékes szövegek, de szintén ezekkel a témákkal foglalkoznak. Ha viszont a hechalotról, mint gyakorlatról szeretnénk beszélni, akkor ezeket a szövegeket nem pusztán allegórikus leírásokként kell értelmezni, hanem konkrét kézikönyveknek, amit a misztika beavatottjai számára írtak. És így a gyakorlat értelmében angyali neveket kell recitálni, tisztító rituálékat kell végezni, konkrét és nagy veszélyekkel találkozik a felemelkedő a hechaloton keresztül, mint például őrangyalokkal vagy tüzes kapukkal. Illetve meg kell tanulni a misztikusnak azt is, hogy lehet Isten jelenlétébe bekerülni és ott maradni, a szekinába. Egy kicsit visszatérve a Merkabára, az égi szekér annak mutatkozik meg, aki a szefirotikus fát eléri, és a titkos tudás birtokában van a kabbalisták szerint. Mindazonáltal tudni kell, hogy az ilyesfajta látomások beszámolói meglehetősen ritkák a kabbalában, mint amilyen a Merkaba vagy a hechalot. Valójában a kabbalisztikus körök betiltották a látomások leírását, ugye az ezoterikus mi voltukból adódóan, attól tartva, hogy a titkos tudás felfedése katasztrofális lehet a tágabb közönség számára. Éppen ezért beszélhetünk egy misztikus misztériumról, amely esetén a tudás egyes köröket illet meg.
Az idők során a kabbalisztikus köröket mind jól ismert zsidó bölcsek alkották. A 15. században a kabbalisztikus csoportok kelet felé helyeződtek át. Bár az Ibériai félsziget volt a kezdete és a központja a kabbalának, ennek a mozgalomnak és az ottani létezésnek a spanyol és portugál keresztény monarchia vetett véget. 1492-től egész egyszerűen kiűzték őket, nem csak a kabbalistákat, hanem a mórok mellett az ott élő zsidókat is, illetve akik nem mentek el, ott maradtak, azokat egész egyszerűen erőszakkal áttérítették a keresztény hitre. Tudni kell, és nagyon fontos, hogy az ekkor elmenekültek elsősorban Kelet-Európában és az Oszmán Birodalomban telepedtek le. Ott van a felső galileai központban található Szaid városa, amik ezek köré a kabbalista központok közé tartozik innentől kezdve. Ezt azért is találtam fontosnak megemlíteni, időben is, térben is elhelyezni, ugyanis ebben a környezetben született és élt Lúria rabbi, aki 1570-ben elköltözött Jeruzsálemből és tanítványi csoportot alkotott, akik utána forradalmasították a kabbalisztikus tanításokat. Olyan kérdések foglalkoztatták őket, hogy mégis miért létezik bármi a semmi helyett. Miért létezik Isten? Miért létezik a gonosz? Miért létezünk egyáltalán emberekként ebben a világban? Szóval általánosságban alapvető egzisztenciális kérdésekkel és ontológiával foglalkoztak. Ebben az időszakban már a keresztény skolasztika után járunk, ez azt jelenti, hogy a keresztény teológia már megszületett, viszont az európai filozófia még éppen ekkor bontakozik ki. A luriánus kabbala világlátása és a Zohár értelmezése szerint a lényeg nem feltétlen mágikus. Egy tényleges, valós tradícióra szeretett volna rámutatni, amit maga Ádám kapott meg, és az utódai között sajnos többé-kevésbé elveszett. Luriának emellett volt egy forradalmian új elmélete a világegyetem megalkotásával kapcsolatban. Tőle származik a cincumnak nevezett kozmogóniai kép. Ennek értelmében a visszahúzódás, a regresszió teremtett, nem pedig a semmiből lett valami. És fontos tudni ezzel kapcsolatban, hogy ez nagyon is paradigmikus hatást kifejtő elméletnek minősült. Lúria ugyanis azt állította, hogy a teremtés valójában megkárosította, kevesebbé tette bizonyos szempontok mentén a mindenséget, az Ein Sofot. A teremtés Isten részéről valójában nem progresszió, hanem regresszió volt. Nem előre, hanem hátralépés. És hát ezáltal a regresszió, vagyis gyakorlatilag visszalépés által keletkezett maga a gonosz is. Ez a kozmogóniai szemlélet magával hozta a luriánus kabbala eszkatológiáját, ami szerint az emberi létezés célja meggyógyítani, kijavítani ezt a hibát a tikkun olám által. Ez magyarra fordítva annyit tesz, hogy megjavítani a világot. Ez gyakorlatilag a luriánus kabbalisták számára a fő cél. Lúria rabbi érdekes, hogy maga sosem írt, legjobb tudomásom szerint a beszédeit lejegyezték, és a tanításai ilyen formában maradtak ránk. Nem hiszem, hogy nehéz elképzelni, hogy ez az új misztikus szemlélet a luriánus kabbala több mozgalmat is inspirált a következő évszázadokban. Különösen a mai Ukrajna területén élt egykori rabbi által alapított mozgalomról beszélünk, aki egyben fel is forgatta a kabbalát és az egész kelet-európai judaizmus világát. Ő pedig nem más, mint Izrael ben Eliezer rabbi. A beceneve pedig a jó név mestere, vagyis Baal Shem Tov. Ő volt az, aki a 18. század elején elindította azt, amit ma haszid mozgalomként ismerünk. Ez egy pár száz éves mozgalom, ami elképesztő gyorsasággal terjedt először Kelet-Európában. Eliezer rabbi Baal Shem Tov nem értette egyet azzal az elképzeléssel, hogy a miszticizmust az értelmiség elitjének kellene egyedül fenntartani. És ehelyett elsőként kezdte el széles körben tanítani, gyakorlatilag exoter módon, hogy mindenkinek meg kell próbálnia kapcsolatba lépni magával Istennel a misztikus úton. Szóval a haszidizmus azt tanítja, hogy az Istennel való közösség, a debekut, az isteni mély megismerés gyakorlatilag bárkinek sikerülhet. És itt Izraelben Eliezer rabbi egy nagyon fontos cselekvést emelt ki, az imát. A haszidizmus tehát az azt megelőző misztérium kabalát alakította át egy széles körben tanítható és gyakorolható misztikummá. És ebből is látható, hogy a haszidizmus bár szorosan együttműködik a kabala misztikummal, azonban teremt egy új fogalmat, a transzcendenciát. Ez azt jelenti, hogy Isten állása teljesen elkülönbözik a világunktól, és azon túl áll.
Azonban azt is állítja a haszidizmus, hogy van egy immanens közvetlen isteni kép, egy tulajdonság halmaz, és a már említett sekinát, azaz isteni jelenlétet nem a transzcendenciában, hanem itt az immanens közvetlen valóságunkban is elérhetjük. Nem szükséges a Merkaba szekerével közlekednünk, nem szükséges belépnünk a Hekhálotba, a palotákba, hogy elérjük Isten közelségét, ugyanis szerintük a mi közvetlen környezetünkben is itt van a sekina. Ez azt jelenti, hogy Isten jelen van a mindennapi életünkben, jelen van a mindennapi cselekedeteinken keresztül. Érthető, hogy a haszidizmus a 18. századtól kezdve igenis él, és a napjainkban kimondottan virágzik. De fontos megjegyezni, hogy a haszidizmus nem egyenlő a kabalával. Magában foglalja a kabala misztikus gyakorlatait és bizonyos hiedelmeket, de ennél sokkal több. A haszidok a kabalát egy kiegészítő tanulmányként értelmezik a Tóra és a Talmudon túl. Tehát nem egyértelmű, hogy a haszidizmus maga a kabala maga a haszidizmus, ez nem teljesen ilyen egyszerű, ezt inkább komplementer logikával érdemes felfogni. Tehát van a kettő között egy nagyon nagy átfedés. A haszidokat gyakran ultraortodoxoknak vagy a hárédi zsidóknak nevezik. Bár ez a kettő szintén nem feltétlenül szinonimái egymásnak. Most pedig beszéljünk egy kicsit az úgynevezett pop-kabala jelenségéről. A 20. századtól a kabala a popkultúra mainstreamjébe került. Az egyik nagy neokabalisztikus mozgalom az Egyesült Államok kabala központja, ez egészen pontosan Los Angelesben található. Ennek tagjai között olyan hírességek voltak és vannak, mint Madonna, Britney Spears, Ariana Grande és Ashton Kutcher. Ez a mozgalom 1984-ben lett megalapítva Philip Berg és a felesége Karen Berg által. A fő célja pedig a kabalisztikus tanítások népszerűsítése és terjesztése volt Amerikában a judaizmuson kívül is. A neohaszid mozgalom és más bizonyos judaizmuson belüli újjáéledési mozgalmak a misztikus doktrinák mindenkori újragondolását tűzték ki célul maguknak. Vannak egyébként olyanok, akik az itt szerzett misztikus élményeiket a pszichedelikus drogok hatásaihoz hasonlítják. Arthur Green, a zsidó miszticizmus tudósa és egyben neohaszid vezető, az egyik könyvében meg is osztott egy pszichedelikus élményt, az egy Kabala a Holnapért című könyvének 72. oldalán, hogyha jól emlékszem. Az itt beszámolt dolog akkor történt vele, amikor kipróbált bizonyos szereket, és néhány évnyi tanulmányozás után azt tapasztalta, hogy a bizonyos drogok által okozott élmények megerősítették az írásaikban találtak nagy részét. Bár Arthur Green leszögezi, hogy egy ilyen élmény szerinte soha és semmilyen körülmények között egyszerűen nem tudja helyettesíteni a kabala hagyományos, misztikus gyakorlatait, mint amilyen például a már említett héber betűk recitálása. A kabalista kultúrának van egy érdekes hozzáállása, a megmagyarázás és a megértést elkülönítve. Byron azonban feltett egy kérdést, hogy ki az, aki megmagyarázza a magyarázatot. Ennek az idézetnek a lényege a megértés fontossága és a magyarázaton túlisága. A kabbala ugye egy spekulatív misztika, ami nagyon erősen érintkezik a mágiával. Pont ezért nagyon sokakat érdekel, akiknek van egy metafizikai érdekeltsége. Ilyen volt például Pico della Mirandola. Ő egy olyan személy volt, aki nagyon nagy érdeklődést mutatott a kabalával kapcsolatban. Ő volt az, aki latinra fordította elsőként a kabalista szövegeket. És például az első latin kabalista könyvtárat is neki köszönhetjük, ami a mai napig megtekinthető a Vatikáni könyvtárban. A már említett Gershon Scholem volt az egyik, hanem legnagyobb tudósa és feltárója magának a kabalának. Ő rendszerezett és vizsgált meg annyi kéziratot és másolatot, így nagyon sok forrást köszönhetünk neki. Neki van 2 főműve, az egyik 1957-ben jelent meg, a Zsidó misztika fő áramlatai névvel. De van egy másik könyve is, ami mintegy 1200 oldalt tesz ki, és ennek az a neve, hogy a misztikus messiás. A misztikus messiás egy 17. századi álmessiásról szól. Róla egyébként Spinoza is beszélt. Egészen pontosan 1666-ról beszélünk, a Sabbat el-Cévi féle messiás mozgalomról. Ennek a mozgalomnak egyébként a mai napig van csoportja, egészen pontosan Isztambulban legjobb tudomásom szerint. És bár a judaizmuson belül több messiás mozgalom is volt, több álmessiás is létezett, ez volt az egyetlen egy olyan eset, amikor is kabbalista volt az álmessiás. És nem csak az állítólagos messiás volt kabbalista, hanem a követői is mind kabbalisták voltak. Most pedig térjünk vissza egy picit a Sefer Yetzira fő témájára, és egészen pontosan az emberalkotásra, vagy gólemalkotásra.
Bizonyára hallottál már a gólemekről. Ez egy mágikus, mesterséges módon előállított, gyakorlatilag ember. A már említett Gershon Scholem meggyőződése az volt, hogy eddig még soha senki nem próbált meg gólemet készíteni. Scholem meggyőződése szerint a gólem készítés rituáléja egyszerűen egy beavatási szertartás lehetett bizonyos kabbalista körökben. A gólem készítés szerinte nem egy teremtési folyamat leírása. Talán nem túlzás, ha azt mondom, hogy az ő tanítványa Móse Idel a jelenlegi legnagyobb szakértője a kabbalának. Idel álláspontja szembe helyezkedik Scholemével. Ő azt állítja, hogy régi kabbalisták igenis készítettek gólemet, sőt ezek az említett kabbalisták minden bizonnyal sikerrel is élhették meg a próbálkozásukat. Scholem megfogalmazása szerint alapjaiban bár a kabbala ma is eleven, de jellegében inkább történelmi jelenség. Ezzel szemben Idelnek meggyőződése és a tapasztalatai alapján azt állítja, hogy ma is eleven és produkál nagyon nagy súlyú szövegeket. A videó legelején már beszéltem a misztikáról, a misztika definíciójáról szerintem. Többször is említettem már ezt a fogalmat, de most szeretnék egy picit jobban belemenni. Azt kell mondanom, hogy szigorúan véve sajnos képtelenek vagyunk természetéből adódóan meghatározni, hogy mi az a misztika. Azonban meg tudjuk mondani, el tudjuk dönteni, hogy mi misztikus és mi nem. A pontos meghatározása, ami nehézkes. Vallástörténeti irodalmakban nincs vita, hogy mi sorolandó a misztika területébe. Azonban az, hogy miért misztika a misztika, arra már viszont nem kapunk exakt és minden kétséget kizáró magyarázatot. Aquinói Szent Tamás az egyik legnagyobb skolaszta definíciója, hogy cognitio dei experimentalis, vagyis szerinte a tapasztalati tudás Istenről maga a misztika. A misztikusok többsége hivatkozik a Zsoltárok 34. fejezetére. Ebben az áll, hogy érezzétek és lássátok meg, hogy jó az Úr, ami szintén egy tapasztalati tudásra utal. Itt a nagybetűs istennév áll a Jöthé Vaffé, a tetragrammaton. Az itt szereplő érezzétek szó azonban a kabbalisták szerint nem emocionális érzésre utal, hanem a támu, azaz a szó szerinti ízlelés vagy megtapasztalást jelenti. Az itt szereplő latin kifejezés szintén beszédes, ugyanis a sapire latinul alapvetően az ízlelést jelenti. A sapire jelent különbségtételt is az ízlelés mellett. Ha a sapire etimológiájából indulunk ki, akkor megízlelni Istent annyit tesz, hogy elkülöníteni őt magunkban, meglátni, hogy milyen ő ellenben mindazzal, ami nem ő maga. Ez, vagyis a Zsoltárok 34. fejezete a misztikusok számára egy erős hivatkozási alap. Annak fontosságának bizonyítására, hogy Istent valójában meg lehet érezni, meg lehet ízlelni. Ez átvezet egy másik problémára, mégpedig arra, hogy mi is az, hogy vallás. Elsősorban történetileg, nem fogalmilag. Nézzük szekuláris módon. Most nem a relegere etimológiai értelmezését, vagy a vallás mint megvallás értelmezését nézzük, hanem azt, hogy mi a vallások mechanizmusa, hogy működnek. Nos, ebből a szempontból a vallások mások tapasztalatainak szavahihető hagyományozása egyszerűen. A vallások alapját egyértelműen olyan eseményekről szóló beszámolók alkotják, ahol úgy épül fel a tradíció, hogy egykor voltak bizonyos emberek, akik tanúi voltak egy primer eseménynek, egy kinyilatkoztatásnak például, majd ezek a személyek átadták egy következő generációnak a tudásukat, és ez sokszor megismétlődve egy tradícióvá fejlődik. Itt mindig a hiteles tanúktól eredő információ vonala a lényeges. És persze látni kell, hogy nem minden esetben van ez így. Nem minden esetben ez hangsúlyos. Mondjuk a természetvallások esetében, mint amilyen a taoizmus vagy a sintó, hanem inkább a történeti vallásokról beszélünk, mint amilyenek például az ábrahámi vallások. A judaizmus, az iszlám és a kereszténység. Tehát kérdés, hogy a primer élményt megszerző szemtanúk utáni nemzedék vakon hihette a tapasztalatok elmesélését, majd olyan módon adhatta tovább az információkat, hogy azoknak az információs szerkezete szintaktikailag, de legfőképpen szemantikailag jelentésében ne forduljon el semerre egészen napjainkig. Egy történeti kinyilatkoztatott vallás értelmében minden egyes nemzedék meg van győződve az előző nemzedék szavahihetőségéről. És természetesen így mindannyian kezességet vállalnak az előttük élő nemzedék megbízhatóságát illetően. De persze egy vallás ettől sokkal-sokkal bonyolultabb, azonban a teljes bizonyosság a feltétlen hit a tanúk felé és a kinyilatkoztatás felé irányul. Persze, hogyha misztikáról beszélünk, akkor felmerülnek a csodák is. A felvilágosodás igazándiból, amikortól származtatjuk a csodák lehetőségének a tagadását.
Azonban, ha komolyan mondjuk Voltaire-t kezdünk el olvasni, akkor érdemes megnézni, hogy a felvilágosodás képviselői nem magukat a csodákat vonják kétségbe, tehát nem volt jellemző a felvilágosodás szószólóira, hogy ex cathedra kijelentették volna a csodák lehetetlenségét. Ők egészen konkrét csodákat vontak kétségbe, maximum, de nem általánosítottak. A felvilágosodással egy új érvelési rendszer alakult ki inkább, az információk hitelességének visszavezetése. Ekkor jelent meg ebből adódóan a forráskritika és a történettudomány is. Így egy dokumentummal kapcsolatban inkább azokat tette fel a kor embere, hogy mégis ki írta, mikor írta, és mégis honnan tudhatja az adott információt az illető. A Biblia történeti forrás minőségének vizsgálata forráskritikai metódusai a klasszika filológiában már ekkor használva volt. Azonban a forráskritikai filológiai módszertant ekkor kezdték el alkalmazni a bibliai szövegekre is. És nyilvánvalóan ekkortól lett fontos igazán a történettudományi és filológiai szempontok mentén a Biblia hitelessége. Nos, mindezt azért mondtam el, mert a misztikus személy meghatározásban nagyon fontos ezek tudása. Én például misztikusnak tekintek gyakorlatilag minden olyan személyt, aki ilyen informális láncolatnak tekinti a vallásokat. Azonban ezen túl is megy, és szert akar tenni a tapasztalatra is. Nem csak a száraz információkra, tehát nem csak lexikálisan akarja elsajátítani a tradíciót, hanem maga is experimentális része akar lenni annak. Aquinói Szent Tamás megfogalmazásával a misztikus az, aki a vallási tradícióval egyben személyes tapasztalat síkján kapcsolódik az eredeti tapasztalat megszerzésébe. Ha mindezt keresztény párhuzammal próbáljuk megérteni, akkor ott van a lutheri reformáció alapszabálya, az egyik, hanem a legfőbb, a sola scriptura, tehát csak az írás. Az a teljes, csak nem 2000 éves egyházi hagyomány választja el a reformációban hívőket a katolikus egyháztól. A tradíciónak ugyanis nem csak a literatórikus, hanem a dogmatikus és az egyéb liturgikus elemei és részét képzik. Na most, hogyha a tapasztalati láncolatot felbontva valaki személyes tapasztalatot akar szerezni magáról, Istenről, vagy azokról az igazságokról, aminek a lényege köré épül egy vallás, akkor bizonyos problémákba is ütközhetünk. Gondoljuk el például, hogy a Tanakh hogy kezdődik. A Genezis elején ugye az isteni teremtésről olvashatunk. Szóval itt láthatjuk magának a teremtésnek a kinyilatkoztatását. Azonban a kabalistát nem csak az érdekli, hanem Szent Ágoston gondolatmenetéhez hasonlóan az foglalkoztatja, hogy mégis mennyi ideig nem teremtett azelőtt. Nyilván itt fogalmi kérdések merülnek föl, például az idővel kapcsolatban. A kabalisták szerint valójában mindent megtudunk Istenről, amit tudtunkra akar adni. És ehhez van szükségünk a párdészra. A párdész 4 szintjén gyakorlatilag ezt a kinyilatkoztatást tudjuk értelmezni, és egyre mélyebben mögé látni, hogy pontosabban mik azok a fogalmak, amik megbújnak. Mi az a szod, az a titok, ami a kinyilatkoztatás mögött létezik. Ugyanis Isten a Biblián kívül is van. Az ő kinyilatkoztatása által viszont eljuthatunk annak az Istennek a megismeréséhez, akit viszont nem láthatunk. És ugye itt érünk el megint a kabala legfontosabb területére. Isten felénk fordított arca maga a Biblia, azonban a kabalisták meg akarják ismerni Isten nem felénk fordított arcát is. Vajon mit csinál, amikor éppen nem velünk foglalkozik? Vajon mi volt a Biblia történelme a Genezis előtt? Mi lesz mindenek után? És mégis a kinyilatkoztatáson kívül vajon ki is az az Isten? Immanuel Kant úgy fogalmazza meg az episztemológiájában, hogy amikor valamit megismerek, a végtelenségig magamévá tehetem. Azonban, ahogy az adott dolog megmutatja magát, az én felfogó képességem együtt működik vele. És most jön a lényeg, azonban van valami, amiről nem tudok fogalmat alkotni, hogy micsoda a dolog önmagában. Tehát a nagy kanti kérdés ebben, hogy az interakció és a megfigyelés nélkül mi a dolog önmagában. Vajon a megismerés rejtve marad a dologban? És bár Immanuel Kant nem húzott egyenes vonalat az emberközi viszonyokat illetően, azonban ezt egyszerű gondolatkísérlettel megtehetjük. Amikor nincs szándék, nincs helyzet, nincs indíték, akkor mik a dolgok, az emberek önmagukban? A teremtő, a kinyilatkoztató, a megváltó, gyakorlatilag ez a Biblia isteni személye. Egy csoport melléknevet, tulajdonságot, jelzőt, nevet tudnánk felsorolni mellette, ha az a kérdés, hogy ki is Isten, de vajon ki ő, amikor éppen nem velünk foglalkozik? Vagy ki ő, amikor egymagában van, és egyszerűen nem csinál semmit? A kabalisták szerint Isten egyértelműen nem csak a személyközi viszonyokban létezik. Azonban a Biblia maga, a kinyilatkoztatás csak a személyközi viszonyokban mutatja meg őt. Persze alkothatunk egy képet a Biblia alapján, hogy gondolkodik Isten az emberekről, a szellemteremtményekről,
a lázadásról, a jóról, a rosszról, a sötétségről, a fényről, de vajon milyen Isten viszonya önmaga felé? Gyakorlatilag ezek a kérdések azok, amik a kabbalista misztikát spekulatív misztikává teszik. Persze ugyanez megfigyelhető a keresztény misztikában is, például a Szent Háromság miensége, a krisztológiai képek, a Krisztus megtestesülése előtt lévő istenkép. Az, hogy ki a fiú, ha még nem Jézus, és persze feloszthatnánk a logosz teológiát, amit például János evangélium részletében olvashatunk. Persze felmerül ott is a kérdés, hogy mindez leírható-e ilyen egyszerűen, esetleg emberi logikával. És bár elképzelésünk lehet ezt illetően, a kinyilatkoztatás ezeket az információkat nem tartalmazza szintén. Picit visszatérve a kabbalista gondolkodásra Istenről, szerintük a nem társas kapcsolatokban lévő attribútumok megismerése maga a világ mögötti dolgokra mutat rá. Az, hogy ez most kifejezetten titkos vagy nem, igazából nem lényeges, a lényeg a dolgok alaptermészetének felfogása. És érdemes megjegyezni, hogy ez valójában minden misztika szimbolikus megfogalmazása és célja. A kabbala szerint a nyelv univerzális. Ezt úgy kell érteni, hogy az ige egy eszköz, ami szimbolikus paradoxonokba fut bele. A kabbalisták úgy is gondolják, hogy ha ott van Isten, a lehető leglétezőbb, legmagasabb rendűbb létező, akkor őt mindenféleképpen meg kell ismerni. Ha az epistemológiát és az ontológiát összevetjük, és arra gondolunk, hogy minden, ami létezik, megismerhető, és minden, ami megismerhető, létezik, akkor ez alapján Istent mindenféleképpen minden körülmények között meg lehet ismerni, ugyanis ő minden szempontból létezik. Viszont ott van egy másik logika az epistemológiai istenlét fejtegetésben, ami az ember és Isten közti szakadékot nagyítja föl. Az, hogy nem vagyunk közvetlenül kapcsolatban Istennel mondhatni, vagy hát látszólag, azt jelentheti, hogy Isten egyszerűen nem létezik. Akárcsak mondjuk egy asztal létezik, amivel közvetlenül és egyszerűen kölcsönhatásba tudunk lépni. Viszont ez egy kis magyarázatra szorul. A keresztény skolasztikában ugye Isten a legfelsőbb létező. Heidegger megfogalmazása szerint minden létező létezik, azonban a mindezeket létrehozó maga létezik a legjobban. Ezt hívjuk a létezők ontológiai hierarchiájának. Ha egy picit előrébb megyünk, ott van például Maimonides. Maimonides felteszi a kérdést, a világ léte és Isten léte ugyanolyan lét-e? Fontos látni és érdemes megjegyezni, hogy ez valójában az egyik legsúlyosabb metafizikai probléma. Egy kicsit visszautazva az időben, Platon például úgy oldotta meg ezt a gondot, hogy csak az örök mozdulatlan létező létezik igazából. A mozgás, a változás ugyanis szerinte kevésbé létezővé tesz mindent. A mozgás, a változás, az entrópia gyakorlatilag a múlttá válást vonzza magával. Platon szerint minden a világon, ami kikényszeríti az időbeni viszonylagosságot, valójában kevésbé létezik. A keresztény görögök úgy gondolták, hogy a legfelsőbb idea maga Isten. Majd az ezutáni középkori gondolkodás feltette a fontos kérdést. Arisztotelész az első mozgatónak tekintette őt, vagy az okok okának, az egy Istennek. Persze a platoni filozófia választhathat Isten létezésének kérdésére, de ez alapján teszi is fel a kérdést Arisztotelész. Isten vajon akarhat-e bármit? Ugyanis ha Isten akar valamit, akkor egy olyan dologról beszélhetünk, ami éppen akkor nincsen meg neki. Tehát időben viszonylagossá válik. Szerinte, ha valaki akar valamit, akkor valójában változást szeretne. Meg akar változtatni valamit. Olyanná akar válni, aki birtokol valamit, amit addig még nem. Egyértelmű a válasz tehát az arisztotelészi filozófia szerint az Ein Sof, az maga az időtlenség és a mindenség, ami nem akar semmit. Az utána élők úgy gondolkodtak az ismeretről, úgy képzelték azt el, hogy van egy szellem az emberben, amiben nincs ismeret, azonban ahogy szert tesz ismeretre, az önmagában megváltozik. Megváltozik szerkezetében, jellegében is. Tehát a tudás önmagában változást hoz magával a létezésben. Kérdés ugye, hogy haragudhat-e Isten, tapasztalhat-e haragot? A haragvó Isten vajon más, mint a nem haragvó? Azaz az egyik állapotból megváltozott, amiben van mozgás. Azaz Isten tud változni az állapotában bármilyen területen is? Ezek a problémák az arisztotelészi filozófiából adódóan az örökkévaló létezését hivatottak megkérdőjelezni, azonban van erre egy kabbalista elmélet. Mégpedig, hogy az isteni kinyilatkoztatásban, a Tanákban szereplő isteni érzelmek, akarat valójában figyelemfelhívó célból íródtak, hogy legyen az emberrel egyáltalán kapcsolata. Máskülönben egyszerűen nem lenne arra módunk, hogy megismerjük őt.
csak a felénk fordítja az arcának egyik részét, ami velünk marad az idő múlásába ragadva. Ez a kabbalista elképzelés. Na most az ókori és középkori filozófusok között volt egy konszenzuális egyetértés, mégpedig, hogy az emberek többsége egyszerűen hülye. Éppen ezért szerintük a Bibliát olyan módon kellett, olyan megfogalmazással írni, hogy azt a hülyék is értsék. Na most ez az a gondolat, ami elindította a gondolkodókba azt, hogy a szöveget allegorikus módon értelmezzék. Ezt hívjuk allegorikus szövegértelmezésnek. A Biblia allegorikus szövegértelmezésnek gyakorlatilag első számú helye Alexandria. Ez a hely volt eredetileg a bázisa azoknak a görög filozófusoknak, akik nekifogtak Homérosz eposzait megfejteni. Itt élt Jézus pontos kortársa is, akit alexandriai Filonnak hívnak. Filon volt többek szerint az első zsidó filozófus. Nos, a kabbala szerint a Biblia istene egy az emberek iránt végtelenül érdeklődő személy. Ez a paradigma. Most pedig térjünk rá arra a témára, amit már pedzegettem a Széfer Jecira teremtés értelmezésével kapcsolatban, valamint a Báráige és az ilyesfajta teológiai, grammatikai szabályokkal kapcsolatban. Ugye mi a Bibliában az első mondat? Isten teremtette az eget és a földet. Az itt használt héber szó, amely többször említett bara. Ennek vannak bizonyos teológiai, grammatikai szabályai. Ez a mai napig érvényes a beszélt nyelvben is, ugyanis ennek az igének nem lehet egyszerűen ember az alanya. A teremtésnek ezt a fokát csak is Isten végezheti, és csak is vele lehet kapcsolatban. Azt is mondhatnánk, hogy grammatikailag ez az ige körül van határolva. Ez az isteni teremtése vonatkoztatott teljesen különálló szó. A Septuaginta fordításának idején, az időszámításunk előtti 3. század környékén egyszerűen nem volt olyan szó a koini görögben, ami ezt visszaadhatta volna. Viszont akkor a Septuaginta megírásakor az eopészen mellett döntöttek. Ez a magyar poétával egyenlő, ami azt jelenti, hogy alkotni, képezni, kialakítani valaminek a formáját. Ezzel próbálták visszaadni azt a szent és tökéletes, elkülönített teremtés szót, a héber barát, ami viszont jelentésében egyszerűen devalválódott a görögbe. De egyébként vannak más helyek is, ahol Isten teremtését például kreációnak fordítják. De ez most mindegy, csak el akartam mondani, hogy mennyire különleges és lefordíthatatlan gyakorlatilag ez az egyetlen egy héber szó. Bárhogy nézzük, ez a bibliai eszme legfontosabb gondolata. Egyszerűen nem lehet emberi tevékenységre használni. Azonban a kabalában igen. Most pedig nézzünk meg a Talmudból 2 helyet is. Az egyikben nagyon úgy tűnik, hogy egy borjút teremtett 2 rabbi. Majd nem sokkal ráolvashatjuk, hogy bizony volt egy rabbi, aki gólemet készített. Egészen pontosan a babilóniai Talmud Sanhedrin traktátus 65b, 67b szakaszaiban olvashatjuk ezeket. A 65b az isteni nevek és a Széfer Jecira, vagyis a teremtés könyve misztikus használatáról szól. Rabbi Hachina és Rabbi Hoshia minden péntek délelőtt a Széfer Jecira segítségével egy borjút hoztak létre, majd megsütötték és még megették sabbat előtt. Ezzel mutatták ők, és fekteti le a Talmud azt a tanítást, hogy a szöveg segítségével, a Széfer Jecira segítségével mesterséges életet lehet létrehozni egy állat képében is. Majd ezután ott van Rába. Róla korábban már beszéltem. Ő a Talmud szerint szintén a Széfer Jecira segítségével alkotott egy élőlényt. Ezt a teremtményt elküldte a szomszédja Rabbi Ceira elé. Rabbi Ceira megszólította, de az nem válaszolt neki. Ekkor felismerte, hogy nem valódi emberről van szó, hanem mesterséges teremtményről is. Ezt mondta: térj vissza a porba. Majd a lény egész egyszerűen eltűnt. A 66a és a 67b szakaszok között további történeteket és halahius vitákat olvashatunk arról, hogy milyen cselekedetek számítanak varázslásnak, kiséfnek, illetve mi az, ami csak illúzió, illetve mi az, ami valódi teremtő aktus, maga a bara. Szerepelnek itt példák varázslókra, akik embereket vagy állatokat idéztek meg, és a rabbik innen tudhatjuk, hogy megkülönböztetik a tiltott bűbájt a szent könyveken alapuló spirituális gyakorlatoktól. Van szó ebben a szakaszban szellemekkel való kommunikációról is, és arról, hogy ezek mennyiben számítanak halahikusan, vagyis a vallásjog értelmében büntetendőnek. Na most a gólemteremtés egészen pontosan a 65-ben szerepel. Azonban szigorúan véve a Talmud igazából nem nevezi gólemnek ezt a teremtményt, csak azt írja, hogy Rába egy férfi embert teremtett. A történet igazából azt is hangsúlyozza, legalábbis egy kabalista azt veszi ebből észre, hogy az emberi beszéd hiánya egyértelműen jelzi, hogy a valódi emberi lélek és a tudat Isten ajándéka, amit maga az ember nem tud utánozni.
Tehát, hogyha egy ember alkot, akkor nem tud olyan szemét alkotni, aki tud beszélni. Ez Isten egyedüli joga, és a Báráig gyakorlatilag erre vonatkozik, ezt jelenti. Fontos tudni azonban, hogy ez a talmudi szakasz gyakorlatilag a későbbi kabalisták értelmezésének alapja, és ez alapján születtek meg a gólem legendák. Szeretnék majd egy külön videót is készíteni a leghíresebb gólem legendáról, ugye ezt Rabbi Löw nevéhez kötődik, a 16. századi Prágában élt, és ő egy gólemet készített állítólag az ottani zsidó közösség védelme érdekében. Azon túl, hogy mennyire központi szerepet játszik a teremtés ige a kabalában, Isten nevének recitálása elképesztően fontos. Istennek több nevét is ismerjük. Ott van a leghíresebb a tetragrammaton, amit a személy nevének tudunk, ez a Jod-Hé-Vav-Hé, de ott van a Hashem, az Adonai, az Elohim, a Cevaot, az Él, az El Shaddai, az Élolam, az Él Elyon, az El Roi, az Ehe Asa Eje. Mind-mind az a név jelző, amik Istennek a tulajdonságaira utalnak rá. Fontos tudnunk azt, hogy a személy névnek minősülő tetragrammaton pontos kiejtése elveszett. Egyszerűen nem tudjuk rekonstruálni. A kabalista liturgiában azonban felbukkan, mint Jehova. A Jehova szó azonban teljesen egyértelműen és bizonyítottan helytelen. Ez egy műszó, amiben az Adonai magánhangzói és a Jod-Hé-Vav-Hé mással hangzói vannak összefésülve. Ha megkérdezünk egy kabalistát, hogy mit jelent a hit, akkor gyakorlatilag ontológiai mélységű magyarázatokra számíthatunk. Hinni valamiben vagy valakiben annyit tesz, hogy a hívő a hit személyébe vagy tárgyába véglegesen beleszilárdul. A Bibliában Ábrahámnál a hinni ige eredetileg a beleszilárdulást jelentette Istenbe. És ha maradunk Ábrahám példájánál, ő volt az ugye, aki Istennel járt. Míg ott van egy másik személy, Énok, aki elsőként vitetett el testben az Úrhoz. Mindez a tapasztalati misztikát támasztja alá szintén, és a kabala fényében ezek a történések feltételezik, hogy egyes személyek ténylegesen képesek lehettek Istennel közvetlen kapcsolatban állni, még emberi testben. Még emberekként emberi testben, ebben a földi környezetben. És bár hogyha a bibliai történetiségről beszélünk, megvoltak azok a korok, amikor gyakorlatilag nem az írás jelentette a közeledési lehetőséget Istenhez, hanem a hit gyakorlatilag csak tapasztalati úton jöhetett létre. Felmerül a kérdés viszont, hogyha az isteni megtapasztalásról beszélünk, hogy vajon Isten tisztán szellemi lény lenne-e? Nos, a Bibliában olvashatunk egy érdekességet ezzel kapcsolatban, ami segíthet megértenünk az isteni megjelenést és az emberi vonatkozást. A Mózes második könyvének, a kivonulásnak a 33. fejezet 20-as versében ez áll. De Isten azt mondta, arcomat nem láthatod, mert ember nem láthat engem és élhet. Ez az, amit maga Isten mondott Mózesnek. A Bírák könyvének 13. fejezet 22-es versében ez áll. Bizonyára meghalunk, mert Istent láttuk. Ézsaiás könyvének 6. fejezet 5-ös versében pedig ez olvasható. Jaj, nekem elvesztem, mert tisztátalan ajkú vagyok, és a királyt, a seregek urát látták szemeim. A Biblia leírása és a judaizmus egyértelmű tradicionális megfogalmazása szerint Istent ember nem tudja megközelíteni amódon, hogy lássa is őt és életben maradjon. Azonban van Mózessel kapcsolatban egy konkrét eset, amikor is Isten dicsőségét láthatja elhaladni. A már említett Exodus, azaz Mózes második könyvének 33. versében olvashatjuk ezt. Mózes így szólt Istenhez. Mutasd meg nekem dicsőségedet. Isten pedig ugye válaszolt erre. Arcomat nem láthatod, mert ember nem láthat engem és élhet. De van itt egy hely nálam. Állj a kősziklára, és amikor elhalad dicsőségem, a sziklahasadékba helyezlek, és kezemmel beborítalak, amíg elvonulok. Amikor aztán elveszem a kezem, meglátod a hátamat, de arcomat nem láthatod. Ez a bibliai eset valamelyest betekintést enged abba, hogy mélyebben megértsük Isten alakját és a megjelenési formáját. Láthatjuk, hogy Istennek van kiterjedése, epicentruma a létezésének fizikai értelemben is. Az itteni környezet szerint neki van háta, keze, arca, és ezzel egy antropomorf személyt ír le Mózes. És érdekes, mert a fizikai megnyilvánulását egyébként láthatónak, de megtekinthetetlennek írja le. Látható tehát, hogy a Biblia Istene alapvetően a természetben él, abban meg tud mutatkozni. És bár Mózes láthatta a jelenlétét, mégis az arcát fedve tartotta. Ez az a fedett arc, vagy titkos arckép, ami érdekli leginkább a kabalistákat.
Tehát a kabalisták ezt a részt úgy fogják föl, hogy rendben, akkor Isten megmutatja magát. Ez az egész allegória, a Mózesnek való megmutatkozás, ez az, amit a Biblia alapján is tudhatunk Istenről. Viszont az arcának a megtekintése, most legyen ez bármiféle szabályhoz kötött, mint például az, hogy valaki meghal, az a lényege magának a kabbalának a tudás legmagasabb szintű megismerése. Ez lehet a Hekhalot, a palotákon keresztüli utazással kapcsolatban, bármilyen esetleg mondjuk az immanens, ultraortodox haszid megtapasztalásokon túl az a transzcendentális elérés, ami Istenre teljes rátekintést nyújt. Mivel a kabbala egy bizonyos szinten gnózisnak tekintető, ezért fontos valamelyes tisztában lenni a gnózis fogalmával, bár erről is szeretnék egy külön videót majd. A megközelítéssel kapcsolatban szívesen ajánlanék is egy könyvet. Van egy 20. századi zsidó filozófus és vallástudós, Jacob Taubes, aki 1947-ben írt egy egészen fontos disszertációt, aminek az volt a címe, hogy a nyugati eszkatológia. Szerintem általánosan érthető kép az, hogy ha van egy adott vallási tradícióban lévő egyén, az megpróbálja a vallásának lényegét történelmi aspektusban látni, főleg ha egy kinyilatkoztatott vallásról beszélünk. A kabbala szerint a Biblia szövege a történeti elmesélések mentén írja le a személyes misztikus tapasztalatok mélységét. Ott van például Mózes példája, amit felolvastam. Ott van egy történet, amiben Isten elhalad egy ember előtt. Vagy ott van a csaknem mindenki által ismert vörös tenger szétválasztásának esete, amikor is átmenetel egy egész nép egy ketté választott vízszakaszon. És persze van ezeken kívül rengeteg fontos kép, gyakorlatilag egytől egyik történeti elmesélésben, amikor Istent bizonyos személyek megtapasztalhatták közvetlen közelről. A kabbala ezeknek a szövegeknek, ezen szövegek mélységének a kiásását jelenti. Az értelmezési mód a párdész mentén. Ahogy azt már említettem, a kabbalisták szerint van egy olvasási móda, szod, amivel kinyerhető egy bibliai szöveg titka. Ez az egész tradíció, aminek számos történeti elmesélése van, tartalmazza a misztikát, de nem explicit módon tálalja. Az, hogy vajon miért maradt fönt ennyi kabbalisztikus irat, illetve miért ennyire virágzó napjainkban is maga a kabbala, annak köszönhető, hogy egyszerűen nem volt annyira üldöztetve. Nem volt a judaizmuson belül olyan eszköz, amivel teljes mértékben megállíthatnák esetleg az ilyesfajta, bizonyos szempontból vadhajtásokat. Ha megnézzük viszont például a keresztény misztikát, mondjuk Meister Eckhart életét, ő egyszerűen nem szerzett soha könyvet, legjobb tudomásom szerint mindig lejegyzetelték a beszédeit, minden központilag egyszerűen számon kérték őt. Itt nem tudjuk pontosan, hogy miért meg hogy, de igazándiból a számonkérés következtében ő meghalt. Na most ilyen központosított számonkérési eszközei és egyéb súlyos megfélemlítési eszköze a judaizmusnak egyszerűen nem volt, nincsen, csak erre akartam kiukadni, éppen ezért virágzik és él a mai napig is a kabbala. Gershon Schulem az 1970-es években mintegy 10 000 kéziratra satszolta a kabbalisztikus irodalmat. Ez elképesztő. A keresztény és zsidó misztika bibliai értelmezésében viszont van egy másik hatalmas, alapjaiban rejlő különbség. Bár a keresztény tradíció abszolút szöveghez tapadt, a zsidó tradíció emellett inkább a betűkhöz tapadtabb. A misztika interpretációja tehát sokkal mélyebb, pontosabb lehet. Illetve mivel a judaizmuson belül a Tanakh nem beszél Jézushoz hasonló személyről, mint élő lélegző emberi személyről, annak isteni vonatkozásairól, ezért Istenre, az Ein Sofra, mint mindenen túlira irányul a főszempont. Most pedig meg szeretnénk említeni egy érdekességet, egészen pontosan amikor Jézus azt mondja, hogy amikor ő Ábrahám előtt már van, akkor arra utal, hogy ő egy időtlen létező. Platon megfogalmazása szerint az időtlen létező nem születik és nem is hal meg. Ez az örökké létezés, a végnélküliség gyakorlatilag az ontológia hierarchia legmagasabb foka, a létezés legmagasabb szintje. Legalábbis Platón ezt állította. Viszont, hogyha tovább haladunk és megnézzük a talán egyik legnagyobb, hanem legnagyobb keresztény filozófust, Kierkegaardot, ő máshogy közelítette meg a létezés súlyát. Szerinte ugyanis a létezésnek nem lehet fokozata. Kierkegaard szerint egy pár óráig élő picény rovar pontosan ugyanannyira élő, mint az az időn túli Isten, az Elolam, aki azt alkotta. Ennek értelmében valami vagy létezik, vagy nem. És a létezésnek nem lehet ilyen jellegű platóni fokozata. A platóni hierarchikus ontológiai fogalom problémáját látszólag egy alexandriai Plotinus nevű filozófus oldotta meg. A Platón mimézis teóriája szerint a világunk arra van, hogy utánozza az ideákat. Viszont Plotinus a létezés hierarchiáját máshogy közelítette meg.
Szerinte ugyanis a legfelsőbb ide az egy. Ez az egy magában a léttelítettségben létezik. Az a léttelítettség azonban, ami az egyben van, annyira sűrű, hogy egyszerűen kiárad. Kisugárzik belőle a létezés, és ebből fakadóan jönnek létre az emanációk. Az egy léttelítettsége az, ami létrehoz egy szférát, majd ez a szféra is kisugárzik léttelítettségében, majd a következő és a következő. Megalkotva a létezés komplex ontológiai hierarchiáját. Alexandriai Plotinosznak köszönhető a neoplatonikus filozófia. Ennek értelmében az egyhez közeledve minden szféra egyre létezőbb, egyre telítettebb, azonban attól távolabb minden kevésbé létező és egyre üresebb. A neoplatonikus gondolkodás szerint a létezési hierarchiában lévő látszat létezésünk az iskola példája a léttelítettségnek. Egyszerűen távol vagyunk az egytől, és az egyedüli út az emanációkon keresztül vezet. Az emanációk gyakorlatilag az egyetlen egy kapcsolatunk az egyhez, a léttelítettséghez. És ez az emanáció filozófia, a neoplatonizmus egyszerűen az egész nyugati gondolkodás létezésének alapja. Enélkül például elképzelhetetlen lenne maga a középkori skolasztikus ontológiai istenbizonyíték is. Plotinosz saját beszámolói és értelmezése szerint bejárta és megtapasztalta az egyet. Szerinte igenis megtapasztalható, és ezzel az új platonikus misztikus megtapasztalással jött létre a nyugati misztika világa. Bár nem tűnhet annyira fontosnak, de azért említettem ezt meg, mert ez szintén a kabala alapjait biztosítja. Most pedig röviden bemutattam, hogy pontosan mi is ez a középkori ontológia istenbizonyíték a skolasztika fényében. Ott van Canterbury Szent Anselmus. Ő a 11. században élt, és a mai Észak-Olaszország területén született, bencés rendi szerzetes volt, aki úgy gondolta, hogy Isten létezése bizonyítható pusztán az emberi értelem révén. Az argumentuma, az érvrendszere az volt, hogy Isten az egyáltalán elgondolható legnagyobb. Aminél nagyobbat egyszerűen elgondolni sem lehet. Nos, ennek a legnagyobbnak szükségszerűen léteznie kell. Ha nincs, akkor az én gondolatom nagyobb a mindenségnél, ami egyszerűen lehetetlen. Szükségszerűen létezik Isten. És még Anselmus a legfelsőbb lény létezésének kikényszerítését a gondolatunkból következtette. Ott van René Descartes, egy 17. századi francia gondolkodó, aki szerint az isteni létezés a tökéletességből származik. Tovább gondolva a skolasztikus érvrendszert. Descartes szerint a tökéletesség egyszerűen az Isten fogalomban magában rejlik. Azonban a tökéletességhez szerinte hozzá tartozik a létezés is. Descartes ontológiai Isten bizonyítéka a következő lépésekből áll. Ha elképzelem Istent, mint a lehető legtökéletesebb lényt, akkor szükségképpen létezik. Különben a létezés hiánya egy paradox hiányosság lenne. Ahogy például a háromszög fogalmához is hozzátartozik, hogy a háromszög együttes értéke 180 fok, ugyanúgy az Isten fogalmához is szükségszerűen hozzátartozik a létezés. Éppen ezért Isten létezése nem esetleges, hanem logikailag szükségszerű. Emellé egy Descartes-i példa, hogy ahogyan nem tudjuk elképzelni a hegyet völgy nélkül, úgy nem tudjuk elképzelni Istent sem a létezés nélkül. Azt látni kell, hogy Anselmus és Descartes ontológiai argumentuma logikailag nem nagyon cáfolható közvetlen módon, azonban Immanuel Kant szerint ezek csupán elméleti fokozások. Immanuel Kant ontológiai istenbizonyítékra adott cáfolatát példákkal próbáltam megérteni. Például ott van valaki zsebében mondjuk 20 pénzérme. Most képzeljünk el 1 milliót, majd 1000 milliárdot, majd egyre többet és többet. Egyszerűen bárhogy növeljük az elméleti számot, sosem lesz igazán valóságos csak azért, mert egy végtelen értéket kapunk. Éppen ezért nem lehet egy tulajdonság fokozása a létezés bizonyítéka. Ez Kant szerint egy logikai bukfánc egyszerűen. A létezés nem tulajdonság vagy tökéletesség kérdése. Kant szerint ez a tiszta ész kritikájának alapvető tézise. Viszont felmerül a kérdés, hogy akkor egyáltalán megismerhető-e Isten? Bár nem sikerült a minden kétséget kizáró bizonyítása Isten létezésének, mégis ha valaki belemerül a témába, enyhén szólva plauzabilis az isteni létszemlélete. Erről már beszéltem, de annyira fontos, hogy muszáj többször is megemlítenem, tehát a kabalisták szerint meg lehet ismerni Isten nem felénk fordított arcát is. A Biblia ezzel szemben Isten felénk forduló arcát írja le. Viszont egy személy akkor nyeri el emberi létének értelmét, ha van más ember is, aki szemléli őt, aki kapcsolatba lép vele. És ezzel gyakorlatilag validálja, legitimizálja az ő létezését. A kabala szerint éppen ebből kifolyólag Isten maga a személy és a személytelen egysége.
bár emberek az emberi vonatkozásokon és viszonylagosságokon kívül gyakorlatilag nem létezünk, Isten az egyetlen egy lény, az Ein Sof, aki nem szorul rá arra, hogy valaki rátekintsen. Az ő létezését nem befolyásolja az interaktálás hiánya. A személytelen, azaz Isten önmagában létező létezése nem függ egyszerűen semmitől. A kabalizmusban éppen ezért van megfogalmazva az Ein Sof egy tökéletes személytelenségnek. Ugyanis szerintük az örökkévaló csak ilyen lehet. Azt fontos tudni, hogy a Héberben nincs semleges nem. Hím és nőnemi meghatározás van. Azonban az Ein Sof olyan vonatkozó névmásokkal van összefüggésben, illetve együtt megemlítve, amik semlegessé teszik. És bár többször említettem az Ein Sof kifejezést, a kabalisták szerint róla egyszerűen nem esik szó a Bibliában, sem a rabbinikus hagyományban. És ez az, amit a kabalisták keresnek, akit meg akarnak tapasztalni. A nem megnyilvánuló Istent. Az Ein Sof mienségéből adódóan a kinyilatkoztatást a kabalisták önkinyilatkoztatásnak fogják fel. Egy interpersonális viszonyban a megnyilvánulásoknál feltáródik, hogy a másik személy milyen valójában. Megérthetjük a cselekedetek, az érzelmek és minden egyéb viszony mögött, hogy a másik személy milyen lehet önmagában. A kinyilatkoztatott forrás éppen ezért is fontos a kabalisták számára, mert ezek tartalmazzák szerintük azokat a történéseket, amikben Isten nyomot hagyott magáról, ami által nyomra lelhetünk az Ein Sofhoz. És itt bejön egy nagyon fontos fogalom a megismeréssel kapcsolatban. Az ember ugyanis hajlamos a konfabulációra, ami azt jelenti, hogy az információk hiányát behelyettesítjük, és képet alkotunk úgyis az ismeretlenről premisszák alapján, hogy valójában nem tudjuk, hogy mi van ott. És ekkor születik meg a dualista istenkép. Ez akkor van, amikor a megnyilvánuló és a nem megnyilvánuló személy elválik. Az ortodoxia etimológia jelentése a helyes nézet. Ortodoxnak számít mindaddig a misztikus, aki Istent egyként szemléli a nem megnyilvánuló oldalával együtt. Azonban a szétválasztás dualizmusában megszületik a dualizmus gnózisa. Ekkor a bizonyos szod, vagyis titok egy megváltó információvá alakul át, ami egy másik Istenhez vezet el. Ahhoz a háttéristenhez, aki nem mutatkozik meg önmagától. Na most hát jó hosszasan leírtam, hogy pontosan mi a kapcsolata a gnózisnak a kabalához, de gyakorlatilag itt érünk el oda, hogy a szod által, tehát a titok értelmezés által a megnyilvánuló és a nem megnyilvánuló Isten gyakorlatilag két különfajta személy képét mutatja meg. Pontosabban a személy és a személytelen képét. Persze a gnózis, bár első körben valószínűleg a kereszténységgel él a fejünkben, azonban a gnózis bőven van a kereszténységen kívül is. Magának a megváltó tudásnak a képe nem egy egyedi elképzelés, amit egyetlen személyhez vagy egyetlen időszakhoz tudunk kötni. Szó szerint rengeteg gnosztikus iskoláról beszélhetünk, amelyek még csak nem is értettek feltétlen egyet egymással. A gnoszticizmust talán legjobban úgy lehet megérteni, ha egy vallási töltetű filozófiai áramlatként értelmezzük azt. A gnosztikus iskolák sokszor ellentmondanak egymással a tanításaikban, viszont vannak persze közös motívumok is. Mint például az, hogy a világ alapjaiban rossz. Az emberben ott van az isteni szikra, és hogy a megváltás csak is egy titkos tudás elsajátítása révén valósulhat meg. Az eredeti ókori gnosztikus csoportok elképesztő nagy hatással vannak a modern korra is átgyűrűző neognosztikus áramlatokra. Bár legjobb tudomásom szerint a mandeusok még a mai napig csoportot alkotnak, de a legtöbb gnosztikus iskola egyszerűen megszűnt. A judeo-keresztény gnózis szerint a világot teremtő Isten a Demiurgos, akit Jáldebaotnak is neveznek. Ő az a gonosz, behatárolt és tökéletlen személy, aki az egyedüli és legfelsőbb Istennek mutatja magát, pedig nem az. Ennek értelmében a világ olyan, mint egy gigantikus fegyház. Az életünket pedig cellákban töltjük, amikből metafizikai értelemben egyszerűen nincs megszabadulás. A lélek ebben egy nem materiális szubstanciaként van bezárva. A gnózis szerint az a lélek, ami bennünk van, egyszerűen nem idevaló. Így annak van útja ezen a börtönön kívül is. A gnosztikus allegória szerint a magánzárka az ember teste, és bár ez vagyis a lélek-test kapcsolat minden gnosztikus elgondolásban közös, és bár a környezetünk tökéletlen és romlott, van viszont egy felső Isten, aki tökéletesen jó. Az elmélet szerint minden emberi lélek ennek a belső Istennek a hozzátartozója, és emiatt várja magához vissza a lelkeket. És hát azért is tartottam fontosnak felhozni ezt, ugyanis az elképzelés nagyon is korrelál a luriánus kabbala világszemléletével. A tudás megszerzése tapasztalat által Isten közelségében, a sekinában egy olyan tudást eredményez, ami megváltoztatja az ember lelkét, viszont ez a tudás, a megtapasztalás
lehet maga a megváltás Istenhez, a legfelsőbbhöz. Összefoglalva, a kabala olyan misztika, amely a nem megnyilvánuló Isten felé tekint. Gnózissá akkor képes válni egy spekuláció, és maga a kabala is, amint a Biblia istenét megkülönbözteti a nem látható és alapvetően nem immanens Istentől. És itt szeretném lezárni a gnózis és a kabala kapcsolatát. Bár fontos ismerni, de a gnózis egy teljesen különálló hatalmas téma. A kabala szerint a Biblia szövege él. A teremtés maga a héber nyelvhez kötődik, és magához általánosságban a verbális igéhez. Van megváltás, de csak egy tudás által, amit a Biblia és a Talmud Párdes mélységes olvasása által érthetünk meg. A cél a szod, azaz a titok feltárása és a sekinába való elérés, az Isten közelségének megtapasztalása. Összességében a kabala egy fontos dolgot tanít, az elme használatának egy másik módját. A gyakorlatban ez pedig az írások misztikus titok felfedő értelmezése. A misztikus kontempláció, a szemlélődés a kulcsa az én saját megfogalmazásom szerint. Egy kifejezetten erős hagyományról beszélünk, amely évszázadokra nyúlik vissza, és a mai napig fennmaradt a haszidizmuson belül, az ezoterikus kabbalista körökben, illetve még a saját vallásos környezetén kívül is. Ha igazán utána járunk, akkor láthatjuk azt, hogy a kabbala még a napjainkban sem mutatja a fáradtság jeleit. Rengetegen érdeklődnek a zsidó misztika iránt. És őszintén örülök, hogy te is végignézted ezt a videót. Örülök, hogy vannak, akik érdeklődnek a téma iránt, és célom, hogy minél többen legyenek képben a kabbalát illetően. Persze rengeteg, számos olyan téma van még szellemtörténeti, filozófiai és persze teológiai témakörben, amiről beszélnem kell. Szóval el is köszönök, és találkozunk a következő videóban. Kellemes napot, sziasztok!